2023. július 10-én interjút készítünk Katona S. Mariannal, Berlinben, az interjú nyelve magyar. 2023. július 10-én interjút készítek Katona S. Mariannal, én Komoly Gabriella vagyok, az interjú Berlinben készül, az interjú nyelve magyar. Jó, akkor Marianna, először kérlek, hogy mondd el, hogy mikor és hol születtél, és utána beszéljünk egy kicsit arról, hogy milyen volt az életed, amikor megszülettél, a családodról, Igen, szüleidről. igen. Én 1939. április 3-án születtem Budapesten, egy kórházban, valamilyen szanatóriumban, de a szüleim a Soroksári út 16-ban laktak, és 2 címünk volt ugyanahhoz a házhoz, ez a Gizella gőzmalom területén volt, és édesapám volt a malomnak az igazgatója. És ott volt egy ház, ahol az Ipar utca 2-ből is volt bejárat, úgyhogy lehetett mondani, hogy Ipar utca 2-ben lakunk, de lehetett a malomnak a bejáratánál bemenni, és akkor a malomudvaron végigmenni, és ott is volt egy bejárat ehhez a házhoz. 4. emeleten laktunk, és én azt megtanultam, az első ilyen, hogy emelet. Én mindig emeletet mondtam, és volt egy szép nagy lakásunk, és a lakás legszebb része az volt, hogy a Dunát lehetett látni. Sajnos most már a Soroksári út másik oldalára építettek házakat. Úgyhogy ha az ember kinéz a Dunapart felé, akkor bérházakat lát. Volt egy nevelőnénim, Kikinek hívtam, és Mária volt a neve, és ő nagyon kedves, ő jól bánt velem, és tanított mindenre, és én szívesen, és sokat játszottam a bátyámmal. És azt hiszem, hogy az első emlékem a gyerekkoromra az, hogy a bátyámmal veszekedtem egy kis vonat, de a veszekedésre nem annyira emlékszem, hanem arra, hogy elaltattak kórházba, és éppen ébredek föl, és összevarták itt a kezemet, mert beleestem ebbe a vonat sínbe, a bátyám elengedte, és én beleestem, és írtó nagy seb lett itt, és ezt még most is lehet látni. És én körülbelül 3 éves lehettem, és akkor rögtön vittek kórházba, és ott összevarták, és mondom, arra pontosan emlékszem, hogy ébredek föl, és mit csinálok itt, és mi van. Igen. És azon kívül emlékszem, hogy kinéztünk a Dunára, és a hajóknak lehúzták a kéményüket, amikor átmentek a Petőfi hídon. Akkor nem Petőfinek hívták, de Ferenc József híd. Nem, most már nem emlékszem pontosan. Na, minden esetre, és akkor én mondtam, húzikémény. A húzikémény azt jelenti, hogy most a kéményt lehúzzák, és úgy megy át a Dunán. Úgyhogy kellemes, szép élet volt, és nem tudtam semmit arról, hogy készül a háború, és persze még néhány hónapos voltam, és már ugye németek lőttek, és a szovjetekkel háborúskodtak, de egy
pozitív dolog volt nekünk, hogy édesanyám szülővárosa, szülő Párkány a Dunaparton, az újra Magyarország lett. Tehát amikor én először, amire én emlékszem Párkányra, amennyire én Párkányra emlékszem, az volt, hogy ott mindenki magyarul beszélt, és Magyarország volt, és ott volt a Párkányi híd, és azon át lehetett menni Esztergomba, és nem kellett papírt mutatni, vagy bármit. És arra is emlékszem, hogy én mértem magamat, ott voltak olyan szövegek lerakva, és akkor sokkal később, 20 évvel később, mikor újra Párkányban voltam, akkor néztem, hogy az még ott voltak, és idáig értek, de akkor nem volt már híd, mert a háborúban fölrobbantották a hidat, de akkor már nem voltunk Párkányban. Azt mondták, hogy azért maradunk Párkányba, mert Budapesten túl sokat bombáznak, ez már 43-ban volt. És hogy a Malomban az nem biztos a lakás. Ez a része igaz is volt, mert az Ipar utca 2 épületet lebombázták, és az én játékaim mind háborús halált szenvedtek. és Párkányban ott volt a nagymama, és a dédnagymama, és egy nagypapa, és ott volt egy keményítőgyár. És a nagypapa, ő volt a keményítőgyárnak a tulajdonosa, vagy igazgatója mindenképp, de azt hiszem, nem tudom, hogy az részvénytársaság volt, vagy magántulajdon. És hát ott is jöttek a bombatámadások, és lementünk a pincébe, és nappal kellemes volt, mert a gyárnak a főmérnöke, a Gyuri bácsi, ő is távoli rokon volt, ő játszott velünk. De éjjel nagyon kellemetlen volt, mert 4 éves kislányt fölébreszteni, és most le kell menni az óvóhelyre, és akkor valamilyen padon aludtunk a gyerekek, ott szabad volt elaludni valami lábzsákban, és amikor abba maradt a légitámadás, újra fölkelni éjszaka, és fölmenni. És a konyhában, ahol laktunk, a főmérnök bácsi konyhájában, ott svábbogarak voltak, de nagyon sok svábbogár. És amikor 40 évvel később, 30-40 évvel később még megvolt a malom, most már nincs malom ott ahol a malom volt, ott most van egy nagy ilyen vásárlóközpont. És állítólag még mindig vannak svábbogarak. Mielőtt tovább megyünk a történettel, akkor egy kicsit visszatérhetünk így az elejére, hogy beszélgessünk még a háború előtti időkről. Igen. Egy kicsit. Meséltél erről a Soroksári úti házról és lakásról. Igen. Milyen volt itt a környéken az élet akkoriban? Mire emlékszel? Nagyon érdekes volt. Elől jöttek be ott, ahol most ezek a bérházak vannak, ott volt oda jöttek a gabonás vonatok, az egy vonatállomás volt, és a 2-es villamos se ment a Soroksári úton annak idején, és az érdekes volt nézni a vonatokat, és
ott volt egy olyan forgó, ahol a vonatot megfordították, és az bejött a gyárba. Ez elől volt. És hátul ott is volt egy nagy kapu, és ott pedig lovaskocsival, teherautóval vagy lovaskocsival hoztak és vittek dolgokat. Igen. És mondom, volt ez a Kiki néni, aki vigyázott ránk, de aztán a Kiki néninek az édesapja beteg lett, úgyhogy ő visszament, ő hazament, és jött egy másik néni, őt úgy hívták, hogy Ani. És amikor mi most ugrom vissza Párkányhoz, hogy az Anival voltunk ott Párkányban, és az Ani nagyon szigorú volt. Ő Brüsszelben volt, és apácának készült, de nem lett belőle apáca, és aztán amikor elkezdődött a háború, akkor Belgium visszaküldte őt Magyarországra, mert Magyarország a háború másik oldalán volt, mielőtt a németek elfoglalták Belgiumot. És az Ani hozzánk jött nevelőnéninek, és ő jött velünk Párkányba. Ő nagyon szigorú volt, és meg kell mondani, hogy én nagy érdeklődéssel olvastam Szabó Magda könyvét, Az ajtó. És az ajtóban van egy emerenc. És az emerenc, ő is a háború alatt vigyáz veszélyeztetett gyerekekre, és amikor olvastam, akkor egész oda voltam, hogy ebben az én animat fedeztem föl, és írtam is a Helen Mirrennek, ő volt az emerenc a moziban, és írtam neki egy levelet, hogy mennyire érdekes volt az ő szerepe, és hogy mennyire hasonlított az Anira. Az Ani gyanakvó volt, de nagyon bátor. És mondom, most ugrom a Párkányi gyárhoz, és a Párkányi gyárban ott tudták, hogy mi kik vagyunk, és minden, és akkor elmentünk, azt mondták, hogy nem maradjunk a gyárba, hanem menjünk át Sárkányba. Sárkány egy kis hely, szintén most Csehszlovákia, most Szlovákia, akkor néha volt Szlovákia, Csehszlovákia, Magyarország, és stb. És ott volt egy kis ház, és ott laktunk, és hát az is furcsa volt, és ott volt egy falu bolondja, a Janika, és tőle nagyon féltünk, és a bátyámmal azóta voltunk ott, és én mondtam, itt bújtunk el, amikor a Janika jött. A bátyám azt mondja, nem itt bújtunk el, ott bújtunk el. Úgyhogy mind a ketten nagyon jól emlékeztünk a Janikára, és nekünk csukamájolajat kellett inni, hogy a csontjaink jók legyenek, és az nagyon rossz volt. Manapság a gyerekgyógyszereket úgy csinálják, hogy ne legyen olyan rossz ízük, de annak idején csak minden nap le kellett nyelni a csukamájolajat, és ha nem ment, akkor kaptunk egy pofont, akkor most fog menni, és
az Ani kitette az ablakba a csukamájolajat, és valaki biztos azt hitte, hogy az bor, és ellopta, és én olyan boldog voltam, hogy ellopták a csukamájolajat, mert nem jött utána, szóval nem jött, nem volt fedezet, vagy ott nem lehetett vásárolni. Úgyhogy ezek voltak, és az emberek úgy nézték, hogy mit keresnek ezek a gyerekek itt. És na ja, és akkor az Ani azt mondta, hogy ez nem jó hely, és hogy ő el akar vinni minket az ő a szülőföldjére, és az pedig a Tisza mellett van, és az elég izgalmas volt, és talán fölolvasok abból egy kicsit. Az Aninak a temetésén tartottam egy elég nagy beszédet, és abból egy kicsit. A sokkal régebbi időre sikerült visszagondolni, amikor Ani és Kálmán Ani testvére volt. Az igaz ember kitüntetését kapták a háború alatt tanúsított életmentő akciójukért. Ez a fejezet köti össze a Lukács és a Katona családot, és erről szeretnék most néhány szóval beszámolni. 1942-ben bátyám és én lettünk a neveltsei, és a következő 5 évet velünk töltötte. 42 már nagyban dúlt a háború, de Budapesten még béke volt. Vándorlásaink 43 nyarán kezdődtek, és drámai időket éltünk meg együtt. 2 veszély fenyegette a családomat: a bombázások és a deportálás. Mi gyerekek csak az elsőről tudtunk, a másodikról hallottunk, de fogalmunk sem volt róla, hogy az ránk is vonatkozhat. Mivel a Soroksári úton a Gizella-malom területén laktunk, egy veszélyeztetett ipari környéken, mi úgy tudtuk, hogy azért maradunk nagyszüleimnél Párkányba, mert ott kevésbé veszélyesek a légitámadások. 1944 tavaszán tovább mentünk Sárkányba, egy nagyobb birtok melletti kis faluba. Akkor már csak Ani volt velünk, édesanyám Budapesten élt, Lukács Anna néven, az Aninak a papírjaival. Édesapámat pedig éppen behívták Szolnok mellé munkaszolgálatra. Ugyanebben az időben Párkányból deportálták nagyapámat és édesanyám több unokatestvérét. Sárkányban, a felvidéki kisfaluban már feltűnt a jelenlétünk a helybélieknek, akik kíváncsiskodtak, hogy mi mit is keresünk ott. Ani felismerte a helyzet veszélyességét, és elhatározta, hogy szülőházába Tiszaföldvárra visz minket. Június elején indultunk Vezsenyre, az Aninak a testvér lakott ott, Harkaiék. Harkainél született Lukács Kató, Ani és Kálmán testvére volt. Lehetett volna gyors vonattal menni Szolnokra, mert az nagyon közel van Vezsenyhez. Azonban Szolnok tele volt német katonákkal. Így ott is a kettős veszély fenyegetett, egy bombatámadás vagy igazoltatás. Így Ani és Kálmán inkább a sokkal lassúbb utat választották Szolnok elkerülésével Cegléden keresztül. Ott átszálltunk egy helyérdekű vasútra, az úgynevezett kávédarálóra, és azzal döcögtünk tovább Vezsenyre. Hogy az út kiválasztásával milyen igazuk volt, azt másnap hajnalban tudtuk meg. Az ég tele volt repülőgépekkel, és óriási dübergéssel
megkezdődött Szolnok híres bombázása, ami ma már a történelemkönyvekben áll. Nekem 2 írásom van a Szolnoki Repülőmúzeumban, hogy én hogy éltem meg ezt a több ilyen dolgot. Szóval, igen. Persze nagy bátorság kellett az úthoz, hogy 2 lényegesen halálra ítélt kisgyereket visznek bújtatni rokonokkal. Június 25-én mentünk gyalog Vezsenyről tovább Tiszaföldvárra. Tiszaföldváron idegenek felé, mint Ani gyerekei szerepeltünk. Októberben a front nagy lövöldözés közepette átfordult Tiszaföldváron, és hamarosan bejöttek az oroszok. Már leegyszerűsödött volna az életünk, de Malinovszky marsall éppen Tiszaföldvárt választott a főhadiszállásnak. Ott, ahol háború továbbmenetét tervezik, nincs hely a közlakosságnak. Így Tiszaföldvárt kilakoltatták. Tehát vándorlásaink tovább folytatódtak. És hamarosan Cibakházán egy pici kis házban Ani nagynényénél, Franci néninél kötöttünk ki. Egy másik írásomban a Franci nénit boszorkánynak nevezem. Még sok részletet tudnék mesélni, de csak 3 rövid epizód fér még bele a következő pár percbe. Az első Ani bátorságát, mondhatnám merészségét mutatta. A Cibaki házba, ahol Franci nénivel együtt 4-en laktunk, csak 2 ágy volt. Egy szovjet tiszt is beköltözött még hozzánk. Ezt az Ani mondta, hogy mi tudjuk a szovjet tisztet, hogy bevenni, mert Ani félt attól, hogy szovjet katonák jönnek. És a tiszt ott van, akkor védve vagyunk, gondolta az Ani. A Cibaki házban 4-en laktunk, csak 2 ágy volt, egy szovjet tiszt is beköltözött. Egyszer késő este el akart menni bajtársaival inni, de Ani nem akart egy részeg lakót a szobánkban. Így megparancsolta neki, hogy ne menjen el. Belgiumban szerzett francia tudásával beszélt is hozzá, de hogy mennyire értették egymást, azt nem tudtam megalapítani. Minden esetre Ani az ajtóban elállta az útját, a katona pedig ráfogta a revolverét. Ekkor Ani magyarul folytatta. Engem nem ijeszt meg, rakja el már ezt a fegyvert, és tessék aludni meg. Mi ijedten vártuk a lövést, de ahelyett a tiszt levetkőzött, és néhány perc múlva már horkolva aludt. A másik történet a háborúval függ össze, és azt mutatja, hogy 2 buta kisgyerek, bátyám és én, milyen veszélybe hozhatja a környezetét még azután is, amikor már a politikai nehézségek elmúltak. A Cibaki ház udvarán találtam egy érdekes játékot. Bevittem a házba, és bátyámmal együtt szétkezdtem szedni. Egyszer csak nagy robbanással kiugrott a szerkentyű a kezemből, és egy másodperc múlva egy még nagyobb robbanással kis darabokban szétrepült a szobából. Nekünk gyerekeknek semmi bajunk sem történt, de Ani édesanyja a lábán súlyosan megsebesült. Később kiderült, hogy a játékunk egy kézigránát begyújtója volt. Az utolsó történet szüleim megérkezése. A kilakoltatás 1945. januárjában megszűnt, mert Pest már felszabadult, és a katonai vezetőség
tovább ment nyugat felé. Mégis szüleim azt hallották az úton, hogy Tiszaföldvárt kilakoltatták, és hogy még mindig ki vagyunk ürítve. Mivel nekik csak egy címük volt, amit 7 hónappal azelőtt Anitól kaptak, így folytatták útjukat. Nagy volt az öröm, amikor megérkeztek, és persze a hála és Anival és Lukácsékkal szemben, hogy a sok viszontagság ellenére átsegítették gyermekeiknek a nehéz időkön. Az első találkozás után még nem mentünk vissza Budapestre, mert ott sokkal rosszabb volt az ellátás, és mint vidéken, és lakásunkat és lebombázták. Még egy súlyos szamárköhögést következett, Ani egyedüli felülérzete és gyógykezelése alatt, mielőtt szüleim újra jöttek, és felvittek minket Budapestre. Szóval ezek voltak az élmények a Tiszaparton. Igen. Akkor most szabad még Párkányról egy dolgot. Édesanyám, Inci mama mindig csodákat mesélt Párkányról, a Dunáról és a garamköveszi kirándulásokról. Egyik kedvenc történetét, gondolom unokáik már ismerik. Valamikor 1919 és 39 között, amikor a Duna éppen határfolyó volt, mint ma, Inci sportba átúszott Esztergomba, amint közeledett a parthoz, a magyar határőrök megkérdezték, hogy van-e nála útlevél. Hát persze, hogy nem volt. Erre a határőrök megparancsolták, hogy ússzon rögtön vissza, anélkül, hogy egy kicsit kipihenje magát. De nem ezt akartam mondani, hanem egy másik kedvenc története, hogy amikor Mária húga még kisgyerek volt, megmutatta neki Budapestet, a várat és a Lánchidat, csodálva a kislány a legmagasabb dicséretet mondta ki a látogatóknak, a látottakról. Ez majdnem olyan szép, mint Párkány. Ennek nyomán vezette be Inci mama a szállóigét a családba, hogyha egy kilátást nagyon szépnek találunk, akkor azt mondjuk, majdnem olyan szép, mint Párkány. Igen. Szóval, és ezt a mesét én egy találkozáson olvastam föl Párkányból. Milyen találkozáson? Tessék? Milyen találkozáson? Azt hiszem, az én születésnapom volt. Én a születésnapomat Párkányban és Esztergomban organizáltam, és Párkányban laktunk akkor már EU volt, és a hidat visszaépítették. És a hídon még, azt hiszem, akkor még volt egy határbódé, de aztán később, amikor már nem volt határbódé, akkor is mentem Párkányba, és úgy sírtam, hogy úgy meg voltam hatva, hogy Esztergom és Párkány között nem kell útlevelet mutatni, nem kell egy hajóra szállni, nem volt egy komp, amikor a hidat még nem építették föl. Úgyhogy, ja igen, és akkor nekem egy születésnapom, 65. születésnapomat Párkányban és Esztergomban ünnepeltem. Ezt meg kell mondanom, egy ok volt az, hogy itt férjemnek és nekem itt Berlinben nagyon sok ismerősünk, barátunk és kollégánk volt. És úgy számoltuk, hogy hány ember, akit meg kell hívni, és akit nem hívunk meg,
az mit fog szólni. Hát menjünk el oda, ahol csak a család van, és akkor mentünk Párkányba, és Párkányba volt és akkor jött a bátyám Amerikából, és az unokatestvérem Kanadából. És az unokatestvérő Párkányban született, de már egy szót se beszélt magyarul. A nyelv nekem mindig nagyon fontos volt, és most ugrom, hogy az én két lányomat, Sárit és Gabriellát, őket tanítottam magyarul, a férjem tanította őket németül, és mi Amerikában laktunk. Mind a ketten Amerikában születtek. És mind a három nyelvet kellett, hogy beszéljék, és én mindig magyarul beszéltem velük. És az is volt, hogy a Sári, mikor kicsit nagyobb volt, ígértem neki egy csoki tortát, hogyha egy magyar igét elragozza jelenben, múltban, jövőben, feltételes módban, felszólító módban, stb. Úgyhogy próbáltam neki a nyelvtant is tanítani, és nem túlságosan kritizálni, mert pont ez a Jóska unokatestvér, aki Párkányba jött a születésnapomra, és ott született, és egy szót se beszélt, hát nem beszélt magyarul. Ő Párkányban született, amikor Szlovákia volt. És szlovákul és magyarul tanult, aztán diszidáltak Ausztriában, megtanult németül, tanulgatott németül, és aztán elmentek Kanadába, és ott tanult angolul. És a 4 nyelvet össze-vissza keverte, és nagyon kinevették őt. És elhatározta, hogy csak angolul fog beszélni, ezek után, hogy ne nevessék őt ki. És én meg tudtam ezt, és én nagyon vigyáztam, hogy a gyerekeket ne kritizáljam túlságosan, és ne inkább valamilyen köszönet vagy cél volt, hogy jól tudjanak magyarul, és például magyar gyerekkönyveket nagyon néztek, és akkor a Gabriella, a Janikovszky Éva meséit és képeket, és nagyon szerette. És amikor egyszer beteg volt, és én nem voltam itthon, mert én a munkámból sokat küldtek ide-oda, jövök vissza, és a Gabi beteg, és köhög, és trüszköl, és körülötte magyar nyelvű mesekönyvek voltak. Úgyhogy ők tudnak jól angolul és magyarul, és nem szoktam mindig kijavítani a hibákat, hanem inkább egy másik mondatot mondok, ahol az a szó jobban passzol. És akkor még 2 kis mese, ilyen nyelvmese, hogy a Sárival voltam, ez is meg van írva elég jó, a Sárival voltam Tihanyban, és Tihanyban a hotel parkban, ott valahol a hotel körül volt egy park, és ott a gyerekek homokkal játszottak, és 2 kisgyerek, olyan 4 éves körül, egymást dobálták homokkal, és csúnya szavakat mondtak, az egyik magyarul, a másik németül. És a Sári ezt hallja, ő is körülbelül 4 éves volt, és oda sétál, és leül a 2 közé, és jobbra németül, balra magyarul beszél. És a 3-an építettek egy kis várat együtt, és a Sári egyfolytában fordított. Úgyhogy ő nem csak azt tudta,
hogy két nyelv van, hanem azt is, hogy lehet fordítani innen oda. És Gabriella barát lányom is fordított éppen ezek a Joe-nak, a Jóskának, aki Párkányban született, de nem Párkányban, hanem Budapesten. Ott volt az Annuska néni, aki csak magyarul tudott, és ott volt ez a Jóska, Párkányi Jóska Kanadából, és a néni már látta a Jóskát, amikor kisbaba volt, mert a néni esztergomi volt, és Párkányba is azért mentek, és akkor én nem voltam ott, és jövök vissza, és a néni és a Jóska is már akkor felnőtt volt, ők beszélgetnek egymással, és a Gabriella fordít nekik. Mert ő is tudta, hogy lehet így fordítani. És a férjemmel versenyeztünk, hogy ki mondja máma az esti mesét. Mert ő németül, voltak német mesekönyvek, és én magyar mesekönyvből, és de ők persze az iskolában angolul tanultak. És a Sári kapott az iskolából egy írást, hogy a TH-t Amerikában, hogy a TH-t és a R-t azt nem jól ejti ki, és hogy kell neki menni nyelv korepetálásra. És 2 hét múlva kiengedték, mert már csak a férjemtől és tőlem nem tanult rendes amerikai kiejtést. Igen. Úgyhogy a nyelv az mindig fontos volt nekünk. Akkor egy kicsit megint visszatérünk a történetek elejére, és beszéltünk ugye a Soroksári házról, és aztán említette, hogy Soroksári út. Soroksári úti igen, mert házról, nem a Soroksára. És említette édesapját, igen. Aki az igazgató is volt a Malomban, és mesélne még róla, édesapjáról? Édesapámról. Arról is csináltam egy kis jegyzetet, hogy édesapámat behívták pillanat. Munkaszolgálatra, és ott volt valahol nem túl messze a Tiszától. Ott voltak, és ott dolgozni kellett, és nehéz kézi munka, de a felügyelő, a nyilas felügyelő azt mondta, ki tud könyvelést és vezetni. És édesapám jelentkezett. És akkor édesapámnak szabad volt az irodában lakni. És ott nem volt olyan tömeg, hanem ott volt egy ágy, vagy dívány, vagy matrac, amin aludt, és csinálta a könyvelést. És édesapám tudta, hogy mi Tiszaföldvár, az már akkor volt, amikor mi Tiszaföldváron voltunk, és akkor azt mondta ennek a nyilas tisztnek, hogy tudja, az én gyerekeim itt vannak nem messze, menjen el és vigyen nekik jó dolgokat. És én nem tudom honnan, és apámnak úgy látszik volt még valami pénze, és adott neki, és jött Pritamin. A csukamájon alatt ellopták, azt már mondtam,
de pritamin jött, és hát az finom volt, és még édességeket, vagy valamit, és mondta ez a tiszt, hogy édesapám megvan, és üdvözöl minket, és ez fantasztikus volt a háború alatt. És édesapám azt mondta a tisztnek, tudja, ha maga jó hozzám, és nem hagyja, hogy engem deportálnak, vagy valami, akkor a háború után, édesapám mindig olyan pozitívan gondolkodott. Akkor a háború után, hát még nem volt háborúnak vége, de már az oroszok nagyon jöttek. A háború után a Gizella Malom, én még mindig a Gizella Malomnak az igazgatója vagyok, és a háború után kapott egy jó állást. Úgyhogy a Muki nagyon, hogy hívják, kivételezett édesapámmal, nem csak azért, mert... És akkor édesapám mondta, hogy ő nem akar elmenni külföldre, de mégis valahogy, amikor Budapesten volt, akkor azt mondták, valaki vitte őt abba a házba, ahol a nagyanyám lakott, az a Vitéz utca 2 volt, és onnan kellett a keleti pályaudvarra menni valamilyen vonathoz. Mondták mert ő még mindig szolgálatban volt, de már nem a Tiszaparton. És édesapám kimegy a keleti pályaudvarra, és megkérdezi ott egy vasutastól, hogy hol van a vonat XY 2-3-as, mert oda kell nekem menni. És erre a vasutas 2 pofont ad apukámnak. Tűnjön el maga marha, ne szálljon be abba a vonatba. És aztán kiderült, hogy az az Bergen-Belsenbe ment, vagy ilyesmi. Mert keletre már nem mentek, hanem inkább nyugat felé. Úgyhogy attól is megmenekült, és akkor ő bújt ott a Vitéz utcában. És mondjuk a legnagyobb háborús történet, hogy édesanyám meglátogatta apukámat ebben a házban, a Vitéz utcában. És ott még volt egy zsidó nő a házban, és azokkal kártyáztak. Hát nem mindig bújnak úgy, hogy az asztal alatt vannak, vagy a szekrényben, hanem kell valamit szórakozni. És ott volt egy bejáró néni, aki nálunk volt a Gizella Malomban még. Úgyhogy 4-en voltak, és óriási csöngettek, és jöttek a nyilasok. Maguk, tessék beszállni a kocsiba, megyünk a Kapás utcába, ott volt egy ilyen nyilasház. És hát az borzasztó, most elfogták őket, és mentek a nyilasházba. És apukámot megkérdezzük, hogy maga zsidó származású, apukám nem volt zsidó vallású akkor, de zsidó származású, és azt mondja apukám, igen. És mit hoz föl a mentségére, hogy ott bújt? Semmit. És akkor azt mondták, hogy hát maga nagyon fura, megy a gettóba. És akkor édesapámat berakták a gettóba. És nem maradt ott sokáig ebben a nyilasházban, mert ő vallott, és nem mondta, hogy a vonatot lekéste, vagy valamit, de szóval ő ment a gettóba. Édesanyám meg a Lukács Anna, ő volt a Lukács Anna, és ott a nyilasházban azt hiszem eldobta a gyűrűjét. Eldobta, mert apámnak, még mielőtt apámat elvitték, mert a gyűrűben volt valami dátum, vagy valami benne,
hogy akkor kitalálják, hogy ők házasok. Úgyhogy hogy anyukám, ő volt a Lukács Anna Tiszaföldvárról. És őt nagyon faggatták, és verték is, mondja. És mondta, hát ha megölnek, akkor is én vagyok a Lukács Anna, mert nem akarták elhinni. Anyukám túl városiasan nézett ki, és akkor ott tartották egy jó ideig, és volt ott egy tiszt, aki azt mondta, hát magát kivinném a kabátom alatt, de nem lehet. És anyukámnak azt mondta, hogy dobáljon könyveket a kályhába, mert nem volt tüzelő és minden, és sok elfogott zsidótól hozták a könyveket, és a könyvekkel fűtöttek. És anyukám dobálja a könyveket a kályhába, és ott van Rilke versek németül, és anyukám jól tudott németül, és Rilke is neki ismerős volt, és elkezdi olvasni a könyvet. Ő egyedül volt ott a kályha mellett, és jön ez a barátságos tiszt, aki anyukám, és azt mondja vészjósosan, Lukács Anna nem olvas Rilkét. És erre anyukám becsapja a könyvet és bedobja. De a Muki nem szóval ők már nagyon gondolták, hogy anyukám nem Lukács Anna, de nem tudták rábizonyítani, és ez a pasi, ez meg inkább segítette őt. És akkor őt kiengedték. És akkor ő ment a Kikihez, a Kiki az Rákosszentmihályon lakott, aki nevelőnéni volt nekem még régebben, és akkor már meghalt az édesapja, akit a Kiki azért hagyott minket ott, mert az édesapjára kellett vigyázni. És anyukámat betették egy kis pincébe, egy olyan kis sufni pincébe, és ő ott volt, amikor légitámadás volt, és a nénik, a Kiki és a testvére, ők mentek egy ilyen, ott volt egy kórház, vagy valamilyen hely, aminek nagy pincéje volt, légó pincéje, és anyukám oda bemegy, mint Lukács Anna, és nem merték a nénik őt odavinni, mert ott volt egy nagy nyilas ott a pincébe, és attól nagyon féltek. És akkor már nagyon jöttek az oroszok, de még nem voltak ott, és akkor ez a nyilas, a szimpatikus Lukács Annának elkezd mesélni, hát én most öngyilkos leszek, mert én nagyon benne voltam ebben a rendszerben, és most jönnek a szovjetek, és akkor mi lesz? És föl fognak engem húzni. És akkor anyukám mondja, nem kell, nem kell, majd csak lesz valami. És anyukám vigasztalta a nyilast, mint Lukács Anna, hogy ne legyen öngyilkos. Úgyhogy ez egész érdekes volt. Szóval a szüleim is sok mindent megéltek. És akkor jöttek hozzánk gyalog, és aztán megtaláltak minket. Mert mi éppen visszajöttünk, de a szovjetek a nagyszobánkat, használták, istállónak, úgyhogy nem volt nagyon kellemes a helyzet. Azt említetted, hogy édesapád nem volt zsidó vallású, de zsidó származású Igen. volt. Édesanyám is. Mesélnél még erről? Hát nem tudom, ők
kitértek valamikor. Ők nem voltak vallásosak, szóval, és mint mondom, én zsidóságról úgy nem tudtam. Én tudtam, hogy nehéz a zsidóknak, de azt, hogy nekem nem volt 4 keresztény nagyszülőm, azt nem tudtam. És mondjuk ez nagyon jó volt, mert ezáltal nem féltem annyira, szóval, de azért az Anit megkérdeztem, hogy miért vándorlunk annyit, és miért nincsenek itt a szüleim, és minden, és akkor kaptam 2 pofont, hogy fogjam be a számat. Igen. És az Ani például azt mondta, amikor Tiszaföldváron voltunk, és még az oroszok nem voltak, de azt mondta, hogy nekem nem szabad kimenni az utcára. De a szomszéd bácsi, a Petyus bácsi, ő azt mondta, hogy a kis kacsáknak kell papsajt, és ott az utcán a árok mellett, ott olyan szép, sok papsajt van, az menjek én ki, és szedjem. És szedem a papsajtot, és minden, és nem jutott eszembe, hogy nekem nem szabad kimenni az utcára. Hát Petyus bácsi mondta, hogy menjek ki, és akkor jön az Ani benn volt a városban, és látja, hogy a kislány egyedül az utcán totyog, és írtó nagyon elvert. És ezt nagyon rossz néven vettem, hogy miért kell ennyire megverni valakit, ha kimegy az utcára, de amikor olvastam a barátnőmnek a könyvét, ahol őt Szolnokon gyűjtötték őket össze, ő is ott egy kis helyen lakott, most nem jut eszembe a neve, a helynek, és az Aniben volt a városban, és őket Bergen-Belsenbe vitték augusztusban, ami már nagyon késő volt. És én azt hittem, hogy akkor már minden elmúlt, ilyen deportálás, de amikor olvastam, hogy a deportálás még nagyon ment, és az Ani éppen a városból jött, és találja a gyereket az utcán, és amikor már tudtam, hogy miért nem szabad volt kimenni az utcára, akkor az Aninak megbocsájtottam. Hát én nem mondtam neki semmit, ő nagyon gyorsan használta a kezét. És akkor még egy kis tiszaföldvári élmény, hogy ott voltak olyan, én úgy hívtuk, hogy pöcevőci, olyan kis faház WC-ben, és egy nagy luk volt, és oda kellett fölülni, és akkor a lábam nem ért a földre, mert én kicsi gyerek voltam, és akkor egyszerre a szomszédban, akkor már jöttek az oroszok, és ott egy ágyú megszólalt, és én elvesztettem azt, és majdnem beleestem. Úgyhogy az is egy ilyen nagyon háborús emlék. Igen, és az is, hogy volt egy éjjel, amikor hallottam, hogy közelebb jön az ágyú dörgés. És akkor az Aninak azt mondtam, Anikám, megérjük még a reggelt. Úgyhogy én tudtam, hogy azok meghalnak, akiket eltalál az ágyú. És mondjuk Szolnok bombázásáról is nagyon sokat meséltek. És én írom valahol, hogy gyerekmesék helyett
azt hallottam mindig, amikor a felnőttek beszélgettek, hogy mit csináltak, melyik bombázásnál, és hol. Nagyon. És ez a Petyus bácsi, aki ott lakott, ugyanabban a házban, az egy ilyen hosszú udvarház volt, és ő azt mondta, ő fogta, gerebjézett, és akkor megfogta a gerebjét, és fölmutatta az égre, és azt mondta, hogy pif-puf, most lelövök egy repülőt, mert repülők mentek. És nem pont ott, de kigyulladt, abban a pillanatban kigyulladt egy repülő. És az úgy ilyen nagy csíkkal, ilyen égő csíkkal ment le, hát az is felejthetetlen élmény. És azt is megírtam, és az a mese is a múzeumban van, a Szolnoki repülőmúzeumban, és mert annak a repülőnek a roncsa ott van. Úgyhogy ez közelebb volt, azt hiszem Tisza Jenőnél volt, az Szolnok és Tiszaföldvár között esett le a repülő, és manapság tényleg egy félig ismert történetnek a másik felét az interneten lehet, hogy kiugrottak, hogy ketten meghaltak, és ketten átélték, és kiugrottak, és ejtőernyővel, és aztán elvitték őket német hadifogságba. És ehhez még egy gyerek mese, hogy mi kaptunk ejtőernyő kötél sejmet, szóval nem ejtőernyő sejmet, hanem a kötele. És az a kötél az nagyon ügyesen, hogy nehogy eltépődjön, össze van csavarva, és kicsit összecsavart részek megint össze vannak csavarva. Úgyhogy egy nagyon komplikáltan összecsavart, olyan körülbelül 1 métert kaptunk, nem tudom, hogy abból az ejtőernyőből, de sok pif-puf volt, és ejtőernyő, és én nagyon büszke voltam, hogy én elég türelmes voltam, hogy egy ilyen vastag, 1 méteres ejtőernyő selyemből kihúztam a szálakat. És akkor volt egy csomó szál, és én minden cipőmet és zoknimat kinőttem. És akkor a cipőt azt fölvágták elől, és a zoknin az ott meg luk lett. És akkor tanultam stoppolni ejtőernyősejemmel. Úgyhogy ez is egy ilyen. Igen. Szóval, és aztán, amikor a szüleim visszahoztak Budapestre, akkor, és van egy fényképem, amit itt majd megmutatok, a család, amikor újra összejöttünk, és engem beirattak egy iskolába, amelyikben nem volt, ami nem volt összetörve, az a Margit Intézet, és ott apácák voltak. És én, mint katolikus kislány, ott tanultam imádkozni, és mentünk minden. 7 nap kellett iskolába menni, 6 nap tanulni, és a 7. nap misére. Úgyhogy az is elég komoly dolog volt. Azt említetted, hogy a testvéreddel voltatok együtt végig, igen, amikor mentetek. És mesélsz még róla, mesélsz még erről, hogy együtt vészeltétek át? Igen, az mindig jó volt, hogy mi tudtunk együtt játszani. És amikor azt a kézigránát darabot összeszedtem, akkor már valamit
vettem arról, még mielőtt felrobbant, és odaadtam a bátyámnak, hogy negy kis legyen, és mi úgy vigyáztunk egymásra. Persze veszekedtünk is, de lényegében vigyáztunk egymásra. Ja. És Anni ezeket Anni, amikor például megpofozott titeket, Igen. azt mondtad, hogy csak utólag bocsátottál meg, amikor megértetted, hogy Igen, miért de történt. kis pofozás mindig volt. Például ennek a robbanásnak az utolsó fejezete az volt, hogy Ani engem nagyon összevert. És ilyenkor nem mondta, elmondta, vagy nem mondta, hogy miért, hanem Hát a legtöbbször egyrészt az volt, hogy Tiszaföldváron nem szabad az utcára menni. Tehát ő azt mondja, hogy akkor nekem azt be kell tartani, és azt nem tartottam be. Aztán például kecsketejet kellett inni. Ott volt Juci a kecske, és azt nem tudom, mit evett a kecske, de nagyon rossz íze volt. Én nem iszom, mai napig nem iszom tejet. Én joghurtot eléggé eszem, de teljes dolgokat, kávéba csak egy csöpp tejet, és kecsketejet kellett inni, és ott is néha volt egy pár pofon, hogy lemenjen a kecsketej. Igen. És akkor most ugrom egy háború utáni eseményre, hogy ez a barátnőm, aki ezt a könyvet írta, ő vele, az ő édesapja is ott a gyárban dolgozott, és ő is oda járt velem iskolába, a Margit intézetbe először, és aztán mentünk nyaralni, a gyárnak volt egy nyaralója a Svábhegyen, Szabadsághegyen. És ott addig nem volt szabad fölállni reggelinél, míg valaki a kecsketejet meg nem itta. Mert volt valami ennivaló is, de a kecsketej is. A barátnőm se szerette a kecsketejet, és én sem, de azért mi megittuk. És a többi gyerek már régen játszani ment, és mi egymásnak meséltük a háborús élményeinket, és ittuk a kecsketejet. Úgyhogy őt úgy hívom, hogy a kecsketej barátnő. És őt hogy hívják egyébként? Tessék? Őt hogy hívják egyébként? Juli, de igen. És most is telefonálunk gyakrabban. Igen. Úgyhogy az a kecsketej barátság. Meséltél Franci néniről, Igen, akit boszorkánynak neveztél. igen. Mesélsz még róla? Jó, a Franci néni, ő azt hiszem özvegy volt, és abban a kis házban lakott. És az Ani füzetett neki, vagy mondta, hogy vigyázz rá, nem tudom, de mi volt az az invázió, hogy két ugri-bugri kisgyerek, egy unoka húg, és egy szovjet katona is beköltözik a Franci néni egyszobás lakásába. Úgyhogy de ő valahogy nem szeretett minket kimondottan, és amikor már a szovjetek benn voltak, akkor az Anit néha elvitték ilyen napi munkára, ilyen kényszermunkára. Szerencsére nem vitték el a Szovjetunióba, hanem csak elvitték a Tiszapartra, mit tudom én, valamit ásni, vagy csinálni, és akkor az Ani néha későn jött vissza. Ő bement a városba, és akart venni valamit, és akkor őt ott elfogták, és 2-3 óra munkára elvitték, és akkor a Franci néni, és akkor a bátyám és én már kezdtünk azt hiszem sírni, vagy úgy, és akkor a Franci néni azt mondja, hát sírhattok,
ha az Ani nem jön vissza, kidoblak titeket az utcára. Úgyhogy az se volt egy kimondottabb barát dolog. És az Ani, és mivel ott olyan kevés ágy volt, az Ani néha engem betett a Franci néni ágyába, de hát az is egy, hogyha én nem voltam jó kislány. Úgyhogy az is egy nagyon rossz dolog volt a Franci néninek is, meg nekem is, mert én féltem a Franci nénitől. De hát lényegében ő azért mégis minket nevelt. És aztán később, amikor már a szüleim jöttek Cibakházára, és a Tiszaföldvári ház elég rossz állapotban volt, mert a szovjetek ott voltak, akkor egy óvodát kibéreltünk, illetve akkor már biztos a szüleim adtak pénzt hozzá, hogy kibéreltünk Cibakházán, és ott nem volt Franci néni. De ott csak az Ani lakott, és a 2 gyerek. És ott volt olyan kis gyerek WC, az nagyon jó volt, csak a kis luk volt, és a bátyámmal ott ültünk, mert ott több lukacska volt, és a bátyámmal ott ültünk, és beszélgettünk a háborúról, a bogarakról, a mindenféléről. Úgyhogy az egy olyan kis privát hely volt, azt én szerettem, azt a kis WC-t. És ott is az volt, hogy az Anit néha elvitték munkára, és a bátyám és én egyedül maradtunk ebben a Cibakházai óvoda helyen. Nem volt akkor óvoda. És elkezdtünk félni, hogy hát mi lesz, és Ani hagyott valami reggelit, hogy reggelizzünk, és már rég megreggeliztünk, és még nincs Ani, és akkor elkezdünk az asztal körül sétálni, és olyan teljesen melegedve. Ja Istenem, mi lesz velünk? Ja Istenem, mi lesz velünk? És mentünk körbe az asztalnál, és az Ani már megérkezett. De mi annyira benne voltunk ebben a körbe, hogy nem is vettük észre. Úgyhogy ő mesélte nekünk, hogy milyen teljesen belemenően nyafogva sétáltunk az asztal körül. Igen, hát szerencsénk volt, hogy az Ani nem lett különösen beteg valamitől, nem halt meg, nem vitték el, és ő minket aztán föl tudott vinni Budapestre. Illetve jött egy autó, küldtek egy autót a szüleim, akkor már. Ja igen, és akkor kezdődött az élet, hát az iskolába, de mindig jön valami. Elkezdtem 45 szeptemberében iskolába járni, és 61 első osztályos gyerek volt egy tanítónéninek. Hát az nagyon sok. És miért van 45-ben 61 gyerek? Mert egy csomó gyerek az a háború alatt nem ment iskolába. 44-45-ben nem volt sok tanítás, amikor estek a bombák, és volt gyerek, aki teljesen meg volt égve, vagy mindenféle ilyen háborút viselt, hogy hívják, és volt, aki menekült Lengyelországból, mert Magyarországra, szóval mindenféle volt, vagy hogy meghaltak a szülei, vagy elvitték, vagy a háború után, vagy nyilas volt a szülei, és a háború után csukták be, úgyhogy hogy egy ilyen nagyon vegyes össze-vissza osztály volt, de a Gonzaga nővér nagyon szigorú volt, és nagyon kellett figyelni, és minden, és én akkor tüdőbajt kaptam. Úgyhogy nagyon sokáig nem mentem iskolába. És
de én tudtam már írni, olvasni és számolni, amikor iskolába mentem, mert a bátyám Cibakházán és Tiszaföldváron ott nem is járt iskolába, de voltak iskolai könyvei, és aztán be is iratták őt az iskolába, de ő otthon tanult. És engem az érdekelt, hogy ő mit tanul, úgyhogy én megtanultam az írást is, meg az olvasást is, és számolni is tudtam, és akkor azt mondta az apáca néni, hogy lehet, hogy ismételni kell nekem, de aztán kiderült, hogy én legalább annyit tudtam, mint a többi. És úgyhogy az első osztályt befejeztem, és akkor, na ja, igen, és akkor eléggé apáca néni ő szeretett engem aránylag, és ő engem nem nagy, de ő is pofozott. De engem nem pofozott, mert én próbáltam jó kislány lenni. De egyszer itt megfogta a karomat, és odébb tolt, mert jött a herceg primás, és mi táncoltunk. Én egy ilyen tánccsoportban voltam, és nem álltam rendesen, csak áttett engem, és a keze nyoma az egy hétig itt volt, az ujjai meg. De ott is a gyerekek, akik rosszalkodtak, vagy valami, azok kaptak mindenféle. Tartsunk egy pici szünetet, jó? Jó. Van egy család, ahol... Igen. Megy? Jó. Én 1945-ben kezdtem el az iskolát, Igen. és akkor a Margit intézetbe jártam, és ott, ja, azt is talán már mondtam, hogy tüdőbajom volt, és nem tudtam iskolába járni, és a tanítónéni nem hitte el, hogy én igazán beteg vagyok, és egy osztálytársnak a gyerekorvos apját küldte el hozzánk, hogy nézzem meg engem. És aztán jelentette, aztán azt az apácanén is mondta nekem, hogy jelentette az orvos, hogy örüljenek, hogy ez a gyerek nincs itt az iskolában, hogy nagyon beteg. És akkor még nem volt antibiotikum, legalábbis Magyarországon nem, és folyton kellett inhalálni, és minden, és szerencsére elég hamar, hát nem gyorsan, de kilábaltam a tüdőbajból, és akkor mentem suliba. És befejeztem az első osztályt, második osztályt, harmadik osztályt. És akkor jött a szocializmus, és apámat kidobták a malomból, és az iskolát megszüntették, azaz megszüntették az apácákat, kirúgták az iskolából. És hozzánk jön az apáca néni, akik egy aránylag karcsú hölgy volt, és nem túl magas. Hát édesanyám magasnak számított, de nem volt olyan magas, mint én most, és én se számítok most olyan magasnak. És azt mondta, hogy kérem szépen, tudna nekem adni civil ruhát? Nekem csak ez az apáca zacskó. Szóval ilyen hosszú szoknya, és neki el kellett hagyni az iskolát, és ő satszolta, hogy édesanyámnak van extra ruhája, mert nekünk még azért aránylag jól ment, és hasonló
karcsú alakja volt, és anyukám adott az Apáca néninek ruhát, hogy elmenjen, és ő aztán azt hiszem ilyen ápolónő lett valahol. Igen. És néha meg is látogattuk őt, ott valahol Budapesten kívül lakott. Úgyhogy ez volt az Apáca néni, és akkor jött egy új tanítónéni, és azt úgy hívtuk, hogy a Tancsi. És a Tancsi, hát kiválasztottak valakit, aki nagyon nem volt jó tanítónő, és ott voltunk az osztályba, és becsöngettek, és ő még nem jött, és még mindig nem jött, és még mindig nem jött. És földszinten volt a mi osztályunk, és akkor az egyik kislány kinyitotta az ablakot, és akkor kezdett, és kiugrott az ablakon, de földszinten az egy jó vicc volt, fölállni ott valami kis padra, és kiugrani, és én is ugráltam ki, és akkor intőt kaptunk, épp amikor a Tancsi mégis jött, akkor látta, hogy én, és az volt az intőben benne, kiugráltam az ablakon. És hát ez persze nem az én hibám volt, hanem a Tancsinak a hibája, hogy nem jött, és a gyerekek nem tudták, hogy mit csináljanak, és akkor butáskodtunk, és épp én ugráltam, amikor ő. Úgyhogy ez 4. osztályban volt. De aztán kiderült, hogy körzeti iskolába kellett menni, és a Knézis utca az nem volt igazán elég közel hozzánk, és akkor a Mester utcába kerültem, a Mester utcai általános iskolába, az nagyon közel volt, és én oda szívesen jártam, és elég jó tanuló voltam. És akkor meg minket rúgtak ki a Gizella Malomból, és akkor át kellett költözni, és akkor ott kellett hagyni a Mester utcai sulit, mert az nem volt a körzetben. Mi kerestünk egy új lakást, és a lakásnak csak egy fontos dolog volt, Dunai kilátás, mert Duna kilátás nélkül nem lehet lakni, mondtuk mi. És a Vigadó téren találtunk egy egész kis lakást, és annak az 2 szobás lakás, és 4-en voltunk, és a bátyám és én már nem voltunk kisgyerekek, és a gyerekszoba, ott volt az ebédlőasztal, és anyukám meg kötött, volt egy ilyen buksi kötőgép, és azzal néhány fillért keresett, és hogyha szaladtak a szemek, akkor én szedtem őket föl, és minden, úgyhogy hogy anyukám is kezdett dolgozni, és apukám meg a terményforgalmi vállalathoz került. De először tulajdonképpen volt egy nagyon rossz helyre tették először, az a valami gépipar, malomgépipar, és apukám nagyon értett a buzához és a liszthez, de a gépekhez nem értett, és pont oda tették, de aztán egy baráti ismerős, aki a terményforgalmi vállalatnál dolgozott, ő mondta, hogy édesapám ott nagyon jól belepasszol a ottani munkába, és az tényleg úgy volt, és apukám nagyon komolyan vette mindig a munkáját, és hogyha mentünk kirándulni, akkor nekem meg kellett tanulni, hogy messziről megismerjem, hogy melyik a búza, melyik a rozs, melyik az árpa, és ilyesmi. Úgyhogy ő mindig kikérdezett engem. És ezt elég jól csináltam neki. Ja igen, és akkor át kellett menni egy másik suliba nekem, és akkor átmentem a
a Deák téri iskolába. És a Deák téri iskolának 2 neve volt, az volt az evangélikus gimnázium, és az volt az általános iskola. És ott is az általános iskolát, evangélikus általános iskolát már fővárosi általános iskolának átnevezték, és a gimnáziumban még 1 év volt, és aztán őket is kirúgták, az evangélikusokat. Na most nekem személyes élményem volt, hogy az evangélikus gimnáziumban volt egy svájci eredetű néni, úgy hívták, hogy Henni néni. És a Henni néni az általános iskolásoknak is adott tornaórákat. És én nagyon szerettem ugrabugrálni, és én a Henni néninek a ugrabugra kislánya lettem. És persze, amikor megszűnt az evangélikus gimnázium, akkor a Henni nénit is kirúgták. És ő akkor edzőnő lett a Bástya Sportegyesületnek. Hát nem tudom, hogy még sokan tudják-e, hogy mi volt a Bástya, az volt a belügyminisztériumnak a csapata. És a férfiak azok ávósok voltak, és a nők azok, a női csapat az új volt, és a Henni néni hozta az idősebb, ügyesebb kislányait a Deák térről oda a Bástyába. És a szüleim mindig mondták, hogy hát ne a ávósokkal ne barátkozz, és minden, és majd elvisznek minket, és ilyen félelmei voltak a szüleimnek. De én mondtam, hogy én nem vagyok Bástya, én Henni néninek vagyok a ugribugri kislánya. És volt egy nagyon jó zongoristánk, mert lemezt azt nem lehetett kapni és vinni, hanem a zongorista, és még mindig megmozdult néha a kezem, lábam, ha egy Chopin valcert hallok, mert eszembe jut, hogy milyen szabad gyakorlatokat csináltunk. És itt van egy kis, és hogy minket vittek mindenfelé tornázni, torna bemutatóra. És hogy ezt most már Henni néni különösen a ritmikus torna és a mozgásművészet mestere volt, tehát mi is erre a vonalra specializálódtunk. Sok helyre vittek minket torna bemutatóra, például a belügyminisztérium balatoni üdülőjébe is, ahol a legrosszabb pesti élelmiszer ellátás idején reggelire fehér zsömlét kaptunk vajjal és valódi téli szalámival. Az akkor nagyon nehéz volt kapni. Egy szép napon Budapesten megint jön értünk a busz a Bástya tornaterméhez, hogy vigyen minket valahová szórakoztatni a dolgozókat. A kapitalizmus revűjét a szocializmusban a torna bemutató helyettesített. Átmentünk a Lánchidon, és a busz megállt a Főutca 10 előtt. Még megvan a Főutca 10? Mi a Főutca 10? Földbe gyökerezett a lábam, és elszorult a szívem, mert 14 évesen pontosan tudtam, hogy hol vagyunk. Első gondolatom az volt, hogy elszaladok, nem fogok itt belépni, különösen is mit szólnak a szüleim, ha megtudják, hogy szórakoztatom a vallatókat. Az volt a politikai börtön. És az, akinek ezt írtam, az ott volt a börtönben, ő írt arról, hogy ott volt a börtönben.
Aztán pont a szüleim miatt engedelmesen bementem a nagy sötét épületbe, mert tudtam, hogy ha elszaladok, akkor tényleg bekövetkezik, amitől félnek, hogy miattam elvisznek mindnyájunkat. Minden úgy folyt le, mint az eddigi bemutató öltöző, testhez álló fehér tornatrikó, zongorista a helyén, vigyázz, indulás a színpadra. Először egyenként adtuk elő szabad gyakorlatunkat, aztán valami csoportos szám következett. Legtöbbször én voltam az első föllépő, mert állítólag rajtam nem látszott az idegesség, és a ritmusban sem hibáztam. Henni néni szerint a nézőkben és a kollégákban bizalmat keltettem, hogy jó csapat vagyunk, és továbbiakban minden jól fog menni. A legjobb tornázók a végén léptek fel. Ez alkalommal különösen ideges voltam, és nagyon szégyeltem magam, mert árulónak és opportunistának éreztem magam. A bemutató után egy tiszt barátságos beszélgetést kezdett velük. Én hallgattam, mint a sír, és azon morfondíroztam, hogy a vallatok barátságosabbak, vagy erőszakosabbak lesznek, miután a tornász kislányok ugrabugrálását végignézték. Hogy a lányok között ki mit tudott, vagy érzett, azt sohasem beszéltük ki. Szerencsére 1953-as ideiglenes olvadásnál megszűnt a bástya, és Henni nénit áthelyezték az orvosi egyetem női csapatához. Mivel az orvostanhallgatóknak kevés ideje akadt a rendszeres tornázáshoz és versenyzéshez, Henni néni újra meghívta a bástyában edzett kedvenc tornász kislányait az orvosi egyetem csapatába. Végre szüleim is megnyugodtak, sőt, még egy kicsit büszkék is voltak, hogy az orvosi egyetemet képviselem, pedig még általános iskolában jártam, illetve gimnáziumba. Akkor engem nem vettek föl gimnáziumba, hanem technikumba jártam. De 2 év után átmehettem gimnáziumba, és akkor sok mindenből nem voltam azon a színvonalon, mint a gimnázium. De most még egy mondat erről a bástyáról, vagy a tornázásról. Utolsó edzésem az Üllői úton 1956. október 23-án volt. Még gimnáziumban jártam, így nem voltam beszervezve a tüntetésekbe, mint az egyetemisták. Különben is egy edzés nem lehetett csak úgy kihagyni. Hazafelé menet nagyon sokan voltak az utcán, és indultak a rádióhoz. A TTK előtt olvastam a fákra kitűzött felhívásokat és pontokat. A többi történelem és az ön könyvéből, akinek írtam ezt a levelet, lehet legjobban megtudni, hogy mi hogy történt. Igen. Szóval így ez volt az én tornász. És akkor többé nem mentem edzésre, mert 56-ban akkor lőttek, és a mi házunkat is összelőtték a Vigadó téren, és lenn voltunk a pincébe, le kellett menni a pincébe, és ott is azt hittük, hogy összedül a ház, és mi ott maradunk a pincében, és több napig tartott ez a dolog, és akik nem jöttek le a pincébe, azokból 2 meghaltak, mert nagy lukak voltak a házban, és az egyik, egy férfi, idősebb férfi, ő megsebesült, és oda mentek, a házból jött a mentő, hogy őt elvigye, és 2 fiatalember a házból őt rátette egy fotelra, aminek a karfája fából volt, és a 2 fiú fogta
mindegyik egyet, és letört a fotelnak a karfája, és a bácsi lezuhant a lépcsőn. Úgyhogy ő már nem tért vissza. Még az ő sebesülései a belövéstől sokkal kisebbek voltak, mint az, ami a lemenésnél. És akkor ott volt egy mentőautó, és akkor a fiúk, akik levitték a bácsit, látták, hogy a mentőautós az részeg. És azt mondják, hát hogy szabad részegen vezetni? És erre a mentős azt mondja, ha nem lennék részeg, akkor ebbe a pif-pufban nem tudnék vezetni. És elvitte a bácsi, de nem hozta vissza. És a másik, az egy nő volt, aki följebb lakott a házban, és ott belőttek, és az ő lakásuk tönkrement. És a nő nem sebesült meg, de sokkot kapott, nagyon rossz, nagyon erős sokkot, és lehúzták ott a pincébe, és akkor mi vigyáztunk rá. Így felváltva mindig valaki ott ült vele, és ő nem volt teljesen magánál. De aztán mégis valahogy magához tért, elmúlt a pif-puf, és fölment a lakásba, és kiugrott a lukon, úgyhogy ő öngyilkos lett. És ez volt a két halott. És én nagyon szerettem abban a házban lakni, és szép kilátásunk volt, és amikor később a házat láttam, akkor mindig próbáltam a rosszat elfelejteni, a sokkot, mert azért mi is nagyon sokkolva voltunk. De hát a ház most is megvan. De mi elég sokáig voltunk lenn a pincében, 56-ban, mert a Dunaparton nagy volt a pif-puf, és a pincében, és mindenkinek a lakásában volt valami ennivaló, de nem több, mint néhány napra. És akkor volt egy pince tanácskozás, hogy mit csináljunk, mert kint lövöldöznek, és a közértek zárva vannak. És akkor megszavaztuk, hát hogy betörünk a Dunakorzó kávéházba. És akkor tényleg erős férfiak, pif-puf, betörtek a Dunakorzó kávéháznak a spejzébe, és onnan részben hűtőből, részben zacskóból, részben polcról összeszedtek mindenféle lisztet és tojást és mindenfélét, és azt fölosztották az emberek között. És sose fogom elfelejteni, hogy volt egy idősebb ember ott a házban, a háziak közül, aki cukorbeteg volt, és nagyon rosszul érezte magam. Inzulin, nekem kéne inzulin, most már nincs inzulinom. Hát nem lehetett menni gyógyszertárba inzulint kapni, és nem tudom, hogy vele mi lett, de ő volt a nyafogós bácsi. És aztán jöttek a szovjet katonák be a pincébe, és azt mondták, hogy nemecki fasciszt, hogy hol vannak a német fasiszták, mert olyan szovjet katonákat küldtek Budapestre, akiknek fogalmuk nem volt, akik azt hitték, hogy ez a második világháborúnak a második fordulója, és hogy a német fasiszták Magyarországot újra elfoglalták, és most azokat kell. Úgyhogy tényleg nagyon zűrös dolgok voltak, és az összes ablakunk kitört, és amúgy sem mertünk a Dunaparti ablakoknál aludni, hanem édesanyám és én a konyhába aludtunk, és az olyan kis konyha volt,
és én tudom, hogy én félig a gáztűzhely alatt voltam, és nem aludtam nagyon jól, de édesapám azt mondta, hogy hát ezután nekünk el kell mennünk innen, mert már nagyon sokan mentek el. És én mondtam, hogy én nem akarok elmenni. És apámnak volt ez a kifejezése, akarsz WC pucoló lenni? Mert a bátyámat nem vették föl egyetemre, annak ellenére, hogy ő nagyon jó felvételi vizsgát csinált. Azt hallottuk hogy nem vették föl, de aztán 56-ban mégis fölvették. És bátyám járt a budapesti egyetemre, ő mérnök akart lenni. Abban az évben, amikor nem vették föl, akkor ő segédmunkás volt az Egyesült Izzóba. De ott voltak kedves ilyen mesterek, akik tudták, hogy ő gépészmérnök akar lenni, és mutattak neki dolgokat, úgyhogy ő tanult ott elég sokat, mert ő figyelt és beszélgetett emberekkel. Na ja, 56-ban fölvették, és szeptemberbe kezdett járni, és október 23-án volt az utolsó összejövetel, és soha többé, mert akkor jött ugye akkor az egyetem nem ment, és leállítjuk mégis. semmi. Szóval 56-ban, amikor a szép házat összelőtték a szovjetek, akkor édesapám mondta, hogy nekünk mindenképp el kell mennünk, mert itt nem nő fű részünkre, és hogy a bátyám is akart tanulni, és én is akartam, és hogyha nem vesznek föl, akkor WC pucoló akarsz lenni. Hát mondtam, hogy nem, akkor megyünk. És édesapám és a bátyám szívesen mentek, ők akartak, és anyukám és én csak menni kell alapon. És akkor valahogy elértünk a határhoz, Mosonszent Jánosra. Mosonszent János, azt most másképp hívják. János Somorja most. János Somorja, és ott kaptunk, többen voltak még a csoportban, és valaki organizált egy vezetőt, aki onnan való volt. És az többször mondta, hogy hasaj, és vittük a saját cuccunkat, úgyhogy nem volt szabad nagyon sok mindent vinni. Én vittem néhány könyvet, és vittem a születési bizonyítványomat, és a bizonyítványaimat. Első osztálytól 11. osztályig. Mert én a 12. osztályban voltam, éppen érettségire készültem, és az volt a nagy gondom, hogy fogok oroszból érettségizni. Mert én 2 évig nem gimnáziumba jártam, hanem technikumba, és ott sokkal kevesebb orosz tanultunk. És ilyen problémáim voltak, de ha valaki azt mondja nekem, hát nem kell annyira oroszul tanulni, mert te úgyis angolból fogsz érettségizni, akkor azt mondtam volna, hogy az egy mese. De tényleg angolból érettségiztem, és az is egy aránylag, de talán először 1-2 szó arról, hogy Bécsben mit csináltunk. Mielőtt tovább megyünk, még egy nagyon kicsit, ha visszatérhetünk még a háború utánról, mert ott egy pár dolgot, még nagyon érdekes részletek voltak.
Jó ez így, hogyha először kicsit visszamegyünk? Persze, Ez, jó. persze. Szóval ott kezdtük, hogy 45-ben elkezdett járni az iskolába, Igen. és azt mondta, hogy nagyon vegyes osztály volt, mert hogy 61 61 különböző gyerek, diák fiúk és voltak. lányok, igen. És milyen gyerekek voltak ők a Hát háború után? nagyon vegyes gyerekek. Például volt egy lány, aki nem is beszélt olyan jól magyarul, de magyar származású volt, de valahol Lengyelországból jött. Aztán volt egy fiú, aki meg volt égve az arcán, mert valami gyújtóbombának ment neki. Aztán volt, de általában ugye voltak jó tanulók, és voltak, akik nehezen mentek neki a tanulásnak. És mondom, a Apáca néni nagyon szigorú volt, és ott már volt egy tánccsoport, és én is benne voltam a tánccsoportban. Ez azért érdekes, hogy el tudjam mesélni, hogy mi kaptunk dán ebédet. A dánok küldtek valami ennivalót a szegény, éhező magyar gyerekeknek, és katonáik nem éheztek, de ha délelőtt iskolában voltam, és délután táncoltam, akkor jobb volt, hogy nem mentem haza, és ebédelni, és vissza, mert az időben se passzolt volna, úgyhogy én is ettem dán ebédet. És az nagyon nehéz volt megenni, mert az valahogy idegen volt, és messziről jött, és nem tudom, és az egyik fiú azt mondta, hogy nem tudja ezt megenni, és akkor kapott 2 pofont az Apáca nénitől, de mondom, én meg az Anitól kaptam azelőtt pofont, úgyhogy az annak idején egy evésre felszólító dolog volt pofont kapni. Ja igen, és a dán ebéd, és az egyik fiú nem tudta megenni, és betette a tintatartóba. A tintatartóban nem volt tinta, de betette az ebédjét, és akkor... Úgyhogy az elég drámai volt ez a dán ebéd, és akkor utána táncoltunk, tanultunk táncolni, és egyszer jött a Mindszenty hercegprímás, mielőtt ő eltűnt, mert a hercegprímás aztán az amerikai követségem volt, és nem mert kimenni évekig, mert akkor őt elfogták volna, és kivégezték volna, nem tudom. Úgyhogy, de akkor még hercegprímás volt, és akkor táncoltunk, és minden, és van arról még képem is valahol, de azt nem tudom, hogy megtalálom-e, hogy igen. A háborús élményekről beszélgettek az osztályban? Voltak olyanok? Igen, volt, akivel beszélgettek. Például a Kecsketej barátnőmmel sokat beszéltünk, és mások is meséltek. Akkor egy kis ilyen élmény, hogy hát sajnos a Borárostéri híd le volt bombázva, és a Borárostér rettentő össze-vissza volt, szintén ilyen háborús nyomokkal, de volt ott egy aluljáró, és az aluljárót elég hamar úgy összerakták, hogy ott át lehetett menni innen oda. És én mentem le, és ott volt egy férfi, aki tárogatón zenélt, és ott annak a pincének nevezem ezt az aluljárót, fantasztikus akusztikája volt, és én egész lassan mentem, és ott áldogáltam, és az volt, hogy az, aki zenélt, annak
falába volt. Az egyik lába valódi, és egy falába, és az is egy ilyen felejthetetlen élmény, egy zenei élmény egyrészt, másrészt pedig a falábú és az a szomorú nóták, amiket játszott, az olyan fantasztikus. És az is volt, hogy egyszer átmentem, azért is kellett aluljáron menni, mert egyszer mentem át, és egy busznak meg kellett állni, mert én valahogy rosszul néztem, és a busz olyan közel jött hozzám, hogy éreztem a melegét, és írtó szerencsém volt, hogy az a busz sofőr meg tudott állni fél méterre tőlem, és nem fél méterre, hogy én alatta legyek. Úgyhogy a Boráros tér elég komplikált hely volt. Említette azt, hogy a édesapját kidobták a malomból. Igen, igen. Erről mesél még erről, hogy ez hogy volt? Hát először a malomipari, gépipari vállalathoz tették, és akkor sokat ment vidékre nézni vidéki malmokhoz, hogy van-e elég malomkő, és nem tudom mi, és az édesapámnak egyáltalán nem passzolt, mert ő gabona szakértő volt, és aztán sikerült neki a terményforgalmi vállalatnál, és a terményforgalmi vállalat a Dorottya utcában volt, és mi oda és hát persze minket kidobtak a malomból, hogy valahova máshova kell menni, és akkor a Vigadó téren laktunk, és még egy, amire úgy nagyon emlékszem, hogy a szüleim mindig mondták, vigyázz, hogy mit mondasz, nem szabad beszélni semmiről, csak az, hogy milyen boldogok vagyunk, és hogy a szocializmus nekünk milyen jó. És ez volt egy ilyen, úgy hívták, hogy hantázás. A hantabeszélgetés az volt az export, és a családban meg az, hogy jaj, de nehéz nekünk, és hogy kitelepítés, és hogy félünk, hogy elvisznek, és hogy nehogy mondj valamit kint, mert elvisznek minket, nagyon sokakat elvittek. Kis időre, vagy hosszú időre, vagy kitelepíteni, és minden. Úgyhogy hogy ez egy ilyen dupla élet volt, és én akkor már tornázni jártam, ott a Vigadó térről tornázni jártam, és egyszer anyukám azt mondta, hogy tegnap olyan későn jöttél haza, ma nem mehetsz tornázni. És akkor én félig hazudtam, nem teljesen. Azt mondtam, hát anyukám, úgyse akartam tornázni menni, mert volt egy tanulmányi verseny, ahol nem tudom miről, egy tanulmányi verseny az iskolába, és oda akartam menni. Tanulmányi verseny? Oda mehetsz. Hát az nem volt teljesen igaz, hogy arra a tanulmányi versenyre akartam menni, de amikor azt mondtam, hogy arra akartam menni, akkor elmentem oda. És ott volt valami, hogy milyen boldogok a magyarok, hogy jött a szocializmus, és én nagyon jól tudtam ezt a nyelvet. Ez volt az egyik nyelv, amit kellett tanulni, hogy milyen boldogok vagyunk, és hogy mi minden, és olyan igazi jó tanuló nem volt ezen a versenyen az iskolában, és akkor én nyertem meg, mert nagyokat irkáltam, és én úgy szégyeltem magam, hogy egyrészt anyukámat kicsit becsaptam, vagy félig becsaptam, hogy oda akartam menni, és másodszor pedig, hogy olyan sok butaságot írtam, és hogy az úgy olyan sikere volt a sok butaságnak. De mondom, hogy ezt a két nyelvet kellett tudni. Az egyik, hogy milyen boldogok vagyunk, és igen, és azt
teljesen titok volt, hogy mi kaptunk kitelepítési végzést, és majdnem kitelepítettek. Ez hogy volt ez a kitelepítés, végzés? Ez hogy Az úgy volt, hogy reggel 4-kor csöngettek, de nagyon erősen csöngettek, és akkor valaki kiment, és jött egy cédula, hogy délután, vagy nem tudom mikor visznek minket a Tiszántúlra. Mondták, hogy melyik faluba, és hogy mindenkinek 100 kilót szabad összerakni, de abban legyen nem csak ruházat, hanem ágy is, meg minden berendezés. És akkor egész nap rakottunk, és hát vigyük ezt el, ne vigyük el, és akkor ott is volt egy ilyen érdekes élmény, hogy édesanyám azt mondta, hogy hát kell, hogy nem tudjuk, hogy ott a falun mennyire van szappan, kézkrém, ilyen pipere dolgok, és mi közel laktunk egy ilyen jó üzlethöz, ahol még akkor is volt azért ez és az, ilyen drogéria, és hogy megyünk a drogériába, és apukám és én mentünk a drogériába, és akkor találkoztunk valami távoli rokonnal, azt hiszem a Dorottya utcában, vagy valahol. És hogy vagytok? Hoztak? És apukám azt mondja, hát nem vagyunk betegek, de nem vagyunk olyan jól, mert holnap reggel visznek minket kitelepíteni. És soha nem felejtem el, hogy ez a házaspár, ez a rokonházas, olyan sokkot kaptak, hogy édesapámnak kellett őket vigasztalni. Hát majd csak lesz valahogy. Mert ők szóhoz se tudtak jutni, hogy mit kell annak mondani, akit holnap kivégeznek. Hát nem végeztek, nem akartak kivégezni, de azért elvinni. És aztán jöttek néhányan, hogy elvigyenek holmit tőlünk, mert amit ott hagytunk, azt szanaszét dobálták, vagy nem tudom, mi lett vele. És én pakoltam, és dudoltam. Én mindig szerettem a zenét, és hogyha csinálok valamit, néha dudolok valamit. És akkor az egyik egy ilyen idősebb néni, aki segített, és még van kedve ilyenkor énekelni, és akkor én talán nem mondtam neki semmit, de azt gondoltam, hogy nekem szabad, mert engem visznek, neked nem szabad, mert neked nem szabad dudolni, ha engem visznek, de nekem szabad. De ezt nem, azt hiszem nem mondtam neki, de így éreztem, és akkor volt egy csomó ágynemű, egy lepedőbe így betöltve, mert még egy koffer, az még egyrészt nem volt olyan sok kofferünk, másrészt az könnyebb, hogyha csak lepedőbe van kötve, és egy ilyen teli ágynemű lepedőn aludtam, mert hajnalba visznek, vagy nem tudjuk mikor visznek, és akkor aztán csöngettek éjszaka, és akkor gondoltuk, hogy na most megyünk, és akkor hoztak egy cédulát, hogy felmentve. És akkor mindenki olyan álmos volt, és olyan össze-vissza volt, hogy nem is tudtuk, hogy örüljünk neki, és az fantasztikus volt, akkor a következő napon a lakásunk teljesen szanaszét volt, mert minden össze volt rakva, és az rém sok mindent odaadtunk valakinek. És akkor az olyan idegen hely volt a saját lakás, mert mi mindent, képeket leszettük, és úgyhogy
hogy az nagyon furcsa helyzet volt. A saját szanaszét lakásban újra megtalálni a helyünket. Ja. És akkor utána, akkor ezt vissza sikerült ez mikor volt körülbelül, amikor ez Azt hiszem 52 vagy 53-nal. Az be van írva valahol itt. Igen. Jó. Igen. Akkor utána mesélt még az 56-os eseményekről, és akkor ja, igen, mehetünk és akkor tovább. Igen, és mentünk ott a határon, és volt valaki, aki vitt minket pénzért, és akkor azt mondja, az mindig hasalj, mert jött ilyen fényszóró, és akkor hasalj, és akkor megint lehasaltunk, és olyan nedves volt a föld, rettentő piszkosak lettünk, és az egyik hasalás után valaki azt mondja, még 200 forint. Az sok pénz volt, 200 forint annak idején, és amikor átmentünk direkt a határon, akkor a mi vezetőnk rágyújtott egy cigarettára, és csinált ilyen karmozdulatokat, ami azt jelentette, hogy biztos volt egy rokona vagy barátja, aki határőr volt, és annak akarta mutatni, ezek átmentek. Igen, és akkor mentünk, és előttünk is volt lámpa, vagy fényszóró, és nem tudtuk, és akkor valaki azt mondja, ne menjünk arra, mert az a határőr, nem a mi vezetőnk mondta, hogy arra menjünk, arra egyenesen, és arra egyenesen ott is volt fény. És akkor valaki azt mondta, hát ne menjünk arra, mert ott biztos, akkor ott határőrök vannak, és akkor a másik, aki okosabb volt, azt mondta, ha azt mondták nekünk, hogy egyenesen menjünk, mindenfelé, szóval nem volt iránytünk, úgyhogy nem tudtuk, hogy mi van merre, és ha azt mondja, hogy arra, és megbíztunk benne, és őt kifizettük, akkor menjünk arra, és akkor kiderült, hogy ott volt egy autó két svájci újságíróval, és ők nagyon örültek, hogy a szüleim tudtak németül, mert rögtön volt nagy interjú és fényképezés és minden, sose láttuk, hogy mit írtak, de mégis kaptak információt, és biztos, hogy... Ja igen, és akkor azt mondták, hát mindegyikünknek volt valami csomagja, és hátizsák, és ez és az, és azt mondták, hogy ők elviszik, hát ezt a csoportot nem tudták betenni az autóba, de a mi cuccunkat be tudták, úgyhogy akkor már sokkal könnyebben mentünk tovább, és megmondták, hogy ha itt megyünk, ott van egy állomás, ahol a menekülteket fogadják. És arról írtam egy történetet, de ez most éppen németül van, én angolul írtam, aztán lefordítottam, és az a címe, hogy volt angolul, hogy Hot Chocolate. És az volt, hogy egy csésze forró kakaó, az volt a mi átmenésünknek a vége, hogy akkor az egy fölszabadulás volt ettől a rettentő nedves idő, hideg, félelem, itt fogunk most meghalni, mert lelőnek, elfognak, mindenféle. És ott volt egy ilyen terem, ahol fogadták a menekülteket, és ott mindenki kapott kakaót, ha akart. És én ott ittam egy kakaót, és én fölírtam, hogy ez milyen
felszabadulás volt, egy lelki felszabadulás, egy gyomornak is jót tett, de hogy ez volt a vége a mi határsétánknak. És ezt, amikor egyetemre kerültem, Ann Arborba, ott, ahol én elkezdtem, ahol az én sulit angolul végeztem, talán arról is még egy pár szót. Ott, amikor egyetemre kellett menni, akkor volt egy ilyen nem felvételi vizsga, de úgy hívták, hogy placement, hogy hova vesznek föl, milyen, hogy matematikából alapfok, középfok, és hogy fogalmazásból, angol fogalmazásból, és én már aránylag tudtam angolul, de nem olyan nagyon jól, és én ezt egy csésze kakaó, az volt a címe az én történetemnek, és amikor jött a tanár, akkor az enyémet olvasta föl, és fölolvasta valamilyen menekülős dolgot egy lengyel fiútól is, és a kettőt összehasonlították, és én ott a gimnáziumban tényleg tanultam írni is, hogy van egy bevezetés, egy tárgyalás és egy befejezés, és a kakaó volt a felső pontja ennek a mesének, és a lengyel fiú az meg határon mentünk, és szóval ő ilyen egyben írta, és én pedig így írtam, és akkor betettek engem ilyen haladó csoportba, pedig angol, és a Muki mondta, hogy maga írni tud, angolul még nem tud. És az volt a szerencsém, hogy betettek egy olyan csoportba, ahol a haladók közé, mert tudtam már fogalmazni, mert ez tulajdonképpen fogalmazás volt, elméletileg egy egyetemista amerikai tud írni. Már úgy értem, hogy nyelvtant egy kicsit tud, de én nem tudtam. De azáltal, hogy ott lehetett hosszabb fogalmazásokat írni otthon, ezáltal azt tudtam szótárt használni, és a nagybátyámnak megmutatni, és minden. Úgyhogy én írtam az összes mesét, amit beadtam, de az angolt egy kicsit ki lehetett otthon javítani, és úgyhogy csak egy szemeszterre kellett nekem ilyen angol fogalmazást csinálni. És ez a kakaós történet, ez hol volt, hol ért véget, hol volt ez a megkönnyebbülés? A megkönnyebbülés az volt, hogy ja igen, tudom, hogy a lányom, az idősebb lányom, ez a német verzió, amit a kezemben van, hogy az idősebb lányom, ő az osztrák Vöröskeresztnek dolgozott már 2006-ban, és én oda mentem erre, és ott volt egy ilyen határ, az osztrák Vöröskereszt saját magát ünnepelte ott, és itt az utolsó rész az, hogy a kakaó, mondtam talán egy kis köszönömöt, vagy dankesönt, de most 50 évvel később szeretnék egy hangos köszönetet mondani a kakaóért, és a sok segítségért, amit az osztrák Vöröskereszt nekünk adott. És hát persze ez az is volt, hogy a lányom engem odavitt, és akkor ott mentek emberek, és azt mondták, hogy
szemtanúk németül, Zeitzeugen, szemtanúk, és én csak ottan úgy ballagtam a határon, és akkor a vejem megfog engem, és oda tol ezekhez, akik keresték a szemtanút, és hogy hívják, volt a számban, egy mikrofon volt a számban, és ott mozi, és akkor már sötét volt este, és akkor az olyan hirtelen, hogy hívják, volt, hogy én olyan és akkor ott, azt hiszem, ott fölolvastam ezt. De lehet, hogy csak beszéltem, kérdeztek, hogy milyen volt a határon, és mondtam, hogy hát tényleg most, amikor gondolom, hogy jönnek ezek a menekültek a hajón, és a hajó fölfordul, és meghalnak, és hogyha még jól megjönnek is, az itt is van, hogy nem tudom honnan jönnek, és akkor azt hiszik, hogy itt Kánaán van nekik, és akkor látják, hogy leköpik őket, és részben a németek, részben a másik, és minket az osztrákok nagyon kedvesen fogadtak. És ehhez akkor még egy kis történet, hogy én nagyon szerettem a zenét, most is szeretem. És Bécsben az operaházat lebombázták a háború alatt, és 56-ban, vagy nem, 55-ben nyitották újra meg az operaházat. És én Budapesten bemásztam a rádióba, hogy halljam a nyitó zenét, és mindent. Úgyhogy én nagyon opera szerető voltam, és ott voltam Bécsben, és volt egy szürke kártyám, ami azt jelenti, hogy én egy magyar menekült vagyok, és ingyen lehetett menni a villamoson, és volt nyelvóra, oda is ingyen lehetett menni, és sok mindent lehetett ezzel a kártyával csinálni, és akkor gondoltam, én az operába akarok menni, és venni egy állóhelyet, mert hát azért nem valami Páholt, vagy valami, és bemegyek az opera pénztárhoz, és meglebegtetem a szürke kártyámat, és azt mondják, hogy nem, hát szürke kártyával nem adnak operajegyet. És ott volt egy takarítónéni, aki mosta föl azt a bejáratot, ott nem voltak sokan, mert én olyan időben érkeztem, amikor nyitva volt a pénztár, de nem voltak nagyon sokan, vagy senki nem volt épp akkor ott, és a takarítónéni, aki a földön, hogy hívja, a földet, ottan olyan kőpadlót tisztít, látja az én szürke kártyámat, és ő föláll, és odajön, és letesz 2 shillinget. Azt hiszem 4 shilling volt egy állóhely, úgyhogy a felét ő megfizette. És amikor meg akartam köszönni, akkor ő már ment tovább, hogy ő nem akart kontaktus, de ő a menekült kislánynak adott pénzt. És akkor tényleg elmentem erre a Fidéliót adták, és az egy nagyon szép opera, és szépen énekeltek, és nagyon élveztem, hát egész végig állni az nem is olyan könnyű, de és ja igen, és a lányomnak az anyósa, az ő születésnapján is beszéltem németül, sokkal-sokkal később persze, mert akkor még nem született meg a lányom, és mondtam, hogy mert ő is segített a menekülteknek, és akkor meséltem, hogy ő mit csinált, ő mesélte nekem, hogy mi mindent csinált, és hogy menekülteknek, és nekem is segített valaki az operában. És ezt a beszédet, az is nyomtatva volt, ezt most, amikor az ukránok jöttek, az én vejem
ők már elváltak, a lányom és a férje, de mégis a vejjel még összekötetésben vagyok. A vejem elvitte az operaházhoz, és azt mondta, hogy kedves opera, ők is, az ukránok is nyugati kultúr életet élnek, és szeretnek operát és hangversenyt. Hát adjatok minden opera előadásra egy pár jegyet ingyen ukránoknak az ő papírjukkal. És most én teljesen meg voltam hatva, amikor hallottam, hogy most a Bécsi Opera ukránoknak minden operához ad ingyen jegyet, néhányaknak, nem tudom, hogy mennyi, de hogy ez egy ilyen régi mese, mert nem ez most a kakaó mese volt, de volt egy opera mese is. Igen. Igen. És akkor mi történt Bécs után? Hová mentek tovább a család? Az is egy fura dolog volt. Mi akartunk Kanadába menni, mert ott volt édesanyámnak a testvére Montrealban, és 2 nap és 2 éjjel fölváltva, apuka, anyuka, bátyám, én és még egy család, fölváltva álltunk sorba a kanadai, ott, ahol adják a vízumokat, és hogy kérelem kanadai követséggel. Ott álltunk, és mondom, nem egy személy állt 2 nap és 2 éjjel, hanem váltottuk egymást, és 5 ember volt előttünk, mikor azt mondták a kanadaiak, betelt hogy hívják, kontingens, nincs több, jajszakát, menjetek, ahova akartok. És akkor megint nem tudtuk, hogy mit csináljunk, és a nagybátyám, aki professzor volt Michiganben, ő valahogy elintézte valaki baráton keresztül, hogy minket elvigyenek Amerikába. És az volt a HIAS-nak tudod mi a HIAS? Az valami ilyen zsidó szövetség, de a nagybácsinak a kollégája volt ebben ott ismerős, és azok azt mondták, hogy jöhetünk, és akkor ott jött értünk egy busz, tudták a címet, jött értünk egy busz, tessék beszállni, mondjuk, hova megyünk? Amerikába. És beszálltunk a buszba, és ez karácsony este volt, és akkor megálltunk valahol, és azt mondták, hogy itt ki lehet szállni, itt kapunk valamit enni, és akkor ott volt egy gyönyörű ilyen apátság, aki Melk az egy fantasztikus hely, ott van egy ilyen nagy kolostor fönn a dombon, és az ki volt világítva, és ilyen karácsonyi kivilág, gyönyörű volt, és én próbáltam minden ilyen helyen nem csak azt nézni, hogy én vagyok a szegény menekült, hanem én vagyok meg kim vagyok nyugaton, és új dolgokat élek meg. Úgyhogy próbáltam saját magamat ilyen irányban befolyásolni. Melk, hát ilyen gyönyörűt én még sose láttam, ugye? És akkor azt mondták, hogy tessék visszaszállni a buszba. Hova megyünk? Amerikába. És akkor valahogy több busz ment, és az egyik busz elromlott,
és akkor a mi buszunkba szálltak be azok, akik a másik buszba. Mindenki 20 év alatt álljon föl, úgyhogy a többi, és akkor az idősebbek ültek le, úgyhogy nekem állni kellett, mentünk tovább, és valahova odaértünk, és hogy hova, azt senki nem mondta meg nekünk, és ott mutattak egy ilyen termet, ahol rettentő rossz levegő volt, és ilyen emeletes ágyak. Tessék, mindenki találjon magának egy ágyat, és lehet lefeküdni. És nekem a dolog nem tetszett, és én kimentem egyedül sétálni, sötétben. És akkor ott sétálok, és valakitől megkérdeztem, hol vagyunk. Salzburgban. Salzburgban, hát Mozart, és zene, és jaj, de szép, és most én még életemben nem voltam Salzburgban, és sose tudtam, hogy valaha is oda. Úgyhogy ott is próbáltam magamat pozitívan befolyásolni, és akkor hajnalodott, és akkor látok ilyen havas hegyeket, magas hegyeket, és a bátyám, ő meg hegyekre, teljesen oda van hegyekért, és akkor szaladtam be ebbe a fura terembe, és mondtam bátyámnak, hogy gyere, kelj föl, és gyere ki velem, mert itt hegyek vannak. Hát persze az Salzkammergut és mindenféle, az egy olyan hegyes vidék, de én azt nem tudtam, én csak azt tudtam, hogy Salzburg, és a zene, és minden. És akkor a bátyám jött ki, és akkor tovább sétáltunk. Csak úgy sétáltunk, hogy ha indul az út tovább, akkor nehogy minket ott hagyjon, és a szüleim is ott voltak. És akkor megint takarodózol, hogy összejövünk, és tessék beszállni. És hova megyünk? Amerikába. És úgyhogy megint beszálltunk a buszba, és gőzünk minden volt, és odaértünk egy repülőtérre. És ott is lehetett lefeküdni, ott volt egy üres terem, ilyen emeletes ágyakkal, és ott tényleg aludtam, ott jóformán összeestem a fáradtságtól. De aztán újra ott is most fölkelni, és megyünk a repülőhöz. És hol vagyunk? Münchenben voltunk. Úgyhogy a határon ott nekünk úgyse volt papírunk, nekem nem volt útlevelem, és csak magyar személyazonossági igazolvány, és szóval mi hivatalos menekültek voltunk, és mentünk Münchenbe, és az egy amerikai katonai repülőtér volt, és ott beraktak minket valamilyen repülőbe. És akkor azt gondoltam, te jó ég, repülő, én még sose ültem életemben repülőbe, és apukámtól tudtam, hogy akkor az a gyomornak nehéz a fölszállás, és akkor gondoltam, hogy én fogom a gyomromat, és én most életemben először repülök, jaj, de remek, én még sose repültem, ez nagyon érdekes. És akkor kérdezzük, hogy hova repülünk, és mondták, hogy Amerikába. És akkor repülünk, és egyszer csak leszállunk, elég hosszú út után, és akkor kinyitják az ajtókat, és azt mondja valaki magyarul, a téli kabátot, ez december 26-án volt, a téli kabátot itt lehet hagyni, ahol vagyunk, ott meleg van. Hol vagyunk? Senki nem mondta, hogy jó. És akkor kimentünk, és ott kaptunk reggelit, és angolul beszéltek, és hát aztán kiderült, hogy az Azóri-szigeteken, egy Azóri-szigeten, és azóta is most mindenféle ilyen utazási irodában lehet az Azóri-szigetekre utazást foglalni, de arra a szigetre, ahol mi voltunk, ott még mindig nem lehet, oda a Santa Maria de Azores.
és azt aztán kitaláltuk, hogy én is ott kérdezősködtem, hogy hol vagyunk. Azért, mert az szerintem még mindig amerikai repülőtér, mert ott csak amerikaiak voltak, és az a repülőtér az ilyen katonai repülőtér volt, és akkor repülünk tovább, és ott sem mondták, sosem mondták, mert egy normális repülésnél többször bemondják, hogy hol vagyunk, és akkor mondtam, úgy is homok van, és milyen fehér ez a homok, kiderült, hogy újra hó volt, mert egy ilyen északi úton mentünk, és Kanada mellett le New Jersey-be, és ott megállunk, és tessék kiszállni, és hogy hol vagyunk, azt se tudtuk. Ott volt egy ilyen menekült tábor, és ott kaptunk egy olyan kis, most látom néha így a menekülteknél, hogy nem kabinok vannak, hanem lepedők, azok válasszák el a különböző családokat, és mi kaptunk 3 ágyat, de 4-en voltunk, és én az apám és anyám között voltunk, de ott nem volt a 2 ágy között nagyon kemény fém volt, nem volt, a 2 lepedő nem ért össze, úgyhogy ott megint nagyon rosszul aludtam. És másnap kikérdeztek, hogy mit csináltunk, honnan jövünk, miért jövünk, és minden, és azután kaptunk egy másik ilyen kis kabint, ahol 4 ágy volt szerencsére, és ott aludtam. És aztán a nagyanyám, aki már háború után vándorolt ki, ő eljött értünk New Yorkból, mert valakinek alá kell írni. Nem volt úgy, hogy menekülteket kiengedték, hogy menj oda, ahova akarsz, hanem valakinek különböző iskolák, vagy egyetemek, vagy munkahelyek vettek ki ott embereket, és kérdezik, hogy kicsodát és miért, és a nagymama elvitt minket New Yorkba. És az is furcsa volt, 10. emeleten, én még sose voltam egy 10. emeleten, de érdekes volt, és ott voltunk a nagymamánál egy pár napig, és akkor a nagybátyám jött értünk, aki Ann Arbor, Michiganben professzor volt, és akkor a szüleim New Yorkban maradtak, és aztán egy idő után egy kis lakásuk lett, és a bátyám és én nagybácsihoz mentünk Ann Arborba. És hát akkor a kérdés az, hogy mit csinálnak ezek a gyerekek itt, nekik nem volt gyerekük. És akkor persze az volt, hogy mind a ketten tanulni akartunk, de én még nem érettségiztem, úgyhogy nekem kellett először valamilyen ilyen amerikai, szerencsére nem érettségi bizonyítvány, ahol az egész utolsó 4 évet elkérdezik, csak azt, amit akkor éppen tanultak. És én akkor csodálkoztam, azt már mondtam, hogy nem tudtam, hogy fogok oroszból érettségizni, de nem oroszból érettségiztem, hanem kémiából, matematikából, amerikai történelemből, és angol irodalomból. És megint mondani kell, hogy nagy szerencsém volt, mert anyukámnak volt Budapesten egy barátnője, aki angol tanárnő volt, ilyen privát angol tanárnő, és ő néha jött hozzánk ebédelni még Budapesten, és én jártam valamilyen angol kurzusra, ilyen privát, nem privát, hanem ilyen külön angol, nem tartozott az iskolához, és
jött ez a néni hozzánk, Hanzi néni, úgy hívtuk őt, Johannából. Jött a Hanzi néni, és nekem volt házi feladatom, és kérdeztem, hogy írják ezt, hogy mondják azt, és a Hanzi néni olyan hát ezt nem tudod? Ezt se tudod? És akkor a Hanzi néninek a nagyon híres megjegyzése volt anyukámhoz. Ő neki nem volt családja. És azt mondta, én nem hagyhatom, hogy ez a lány úgy nőjön föl, mint egy gaz. Küld hozzám, az anyukámnak mondta, küldött hozzám privát angol órára, nem kerül semmibe. Hát én olyan jó kislány voltam, hogyha nekem privát angol órát ad egy jól kiképzett tanárnő, akkor én tanulok is. Úgyhogy én tényleg tanultam a szavakat, és olvastunk nehéz angol szöveget, Shakespeare, Byron, és szóval angol irodalmat tanultunk, nem csak egy verset vagy egy mesét, hanem irodalomtörténetet. Úgyhogy megyek az amerikai iskolába, és körülbelül azon az információs, nem nyelvi színvonalon, de azon az információs színvonalon vagyok, mint az amerikai, hogy irodalomtörténet. És ott igyekeztem, és ott is elég tűrhetően vizsgáztam. De ott volt az amerikai történelem, és a 20. század mindenfélét ilyen gazdasági történelem, a nagy gazdasági válság, és a börze, az, hogy mondják, az arról kellett valamit tudni. És a nagybátyám, aki közgazdász professzor volt, ő egyszer kérdezi, na Marian, hogy megy az iskola? Mondom, nem megy, én az amerikai történelemből meg fogok bukni. Én nem értem, hogy mit mondanak, és szóval nem értem az összefüggéseket, és meg tényleg? Hát hozd ide a könyvedet! És odahozom neki a könyvemet, és a nagybácsi mondja, ó, já, igen, ez és az. És elmagyarázza nekem magyarul, hogy mi van a könyvben. Egy-két órai anyag, és akkor elmagyarázza angolul, és akkor kikérdez engem. Mi ezt nem tudod, ezt így kell mondani, és az volt, hogy ez volt, és minden. És megint az volt úgy, mint a Hanzi néninél, hogyha egy egyetemi professzor velem ennyit foglalkozik, akkor én külön is olvastam, és igyekeztem, hogy ő ne csalódjon bennem, hogyha ennyire ő foglalkozik velem, és ezt csináltuk egész az év végéig. És az volt a szerencsém, hogy a vizsgán nem úgy, mint Magyarországon, hogy kellett egy szöveget írni, hanem ilyen, hogy hívják azt, amikor csak meg kell jelölni. Van egy kérdés, 4 felelet, és csak meg kell jelölni, hogy melyik a jó felelet. És annyit már tudtam angolból, hogyha jó amerikai angollal volt írva, és tudtam a témát, akkor meg tudtam jelölni. Úgyhogy nagyon jó volt nekem, hogy nem kellett az én rossz angolommal nehéz mondatokat írni. És egész különösen jól vizsgáztam amerikai történelemből, és az emberek úgy csodálkoztak, hogy egy fél éve van itt, egy magyar kislány szocialista országból, és kitűnőre
végez, és a nagybátyám mesélte, együtt kaptunk egy kitűnőt amerikai történelemben. Hát tényleg, úgyhogy hogy ő ezt a mesét szívesen mesélte, úgyhogy ez volt az én igyekezetem, hogy neki ez jó legyen. És akkor fölvettek egyetemre, és egyetemen az első mese volt, hogy valami érdekes mesét írni az én életemből. És akkor írtam ezt a csokoládé mesét, hogy milyen izgalmas volt átjönni a határon, és minden, és aztán ezt fölolvasta a tanár, és akkor mondta, hogy az én angolom nem jó, de ez a történet nagyon jól van megírva, és akkor úgyhogy az amerikai, hogy akkor az irodalomból is elég jól. Az egyetemen az első 2 évben ilyen általános dolgokat kellett csinálni, és az egyik az volt, hogy írni kellett, aztán volt valami matematika is, de a matematikából messze jobb voltam, mert a magyarországi gimnáziumi matematika az egész más színvonalon volt, és ott is oda kellett menni a matematika tanár, hogy szabad-e a magasabb fokú, mert még már a kezdetnél is volt magasabb fokú és alacsonyabb fokú. És oda megyek a tanárhoz, és mondom, hogy lehet-e a magasabb fokú. És akkor azt mondja nekem angolul, hogy hát maga olyan jó, mint a magyar matematikusok? Mondom, nem olyan jó, nem, de azért az iskolában én többet tanultam. És ez is egy érdekes mese, ami kicsit titok, de már nagyon régen volt, hogy kiderült, hogy ez a tanár, ez magyar volt tulajdonképpen, és nekem itt van egy könyvem, Világhírű magyarok, benne van ez a tanár, és kiderült, hogy az ő édesanyja és az én nagyanyám jó barátnők voltak, és mindegyik írásban jól tudott írni magyarul, és annak idején a telefon nagyon drága volt, úgyhogy nem telefonáltak úgy, mint manapság, hanem írtak egymásnak. És én megírtam a nagyanyámnak, hogy ilyen jó matematika tanárom még sose volt, és hogy tényleg olyan kézzelfoghatóan magyarázza a dolgokat, és ja igen, és abban a kurzusban is nagyon sokan jöttek ebbe a magasabb fokú kurzusba, és akkor a tanár azt mondta, hogy túl sokan vagytok, a felének innen át kell menni valami másikba, és nagyon nehéz házi feladatokat adott, sok házi feladatokat és sok házi feladatot, és elég nehezeket. Úgyhogy én nagyon igyekeztem, és sok órát töltöttem ezzel a matekkal, és akkor ő megírta az anyjának, hogy ez a magyar kislány egész jó matekból, és szorgalmas, és minden, és az ő édesanyja megírta az én nagymamámnak, hogy a te unokád egész jó, és én mondtam, vagy írtam a nagyanyámnak, hogy ilyen jó matek tanárom még, úgyhogy mi ilyen hátsó, de soha nem beszélt velem egy szót sem magyarul, mert ő nem akart kivételezni, de azért mégis tudtam, hogy, és én akkor néha azt mondtam, még most is mondom, hogy én a nagyanyámnak tanultam az első évben a matematikát, hogy nehogy a nagymamám valami rosszat halljon róla. És az érdekes volt. És aztán egyetlen egyszer az utcán, tulajdonképpen az egyetem területén, de így a matek tanár és én mentünk így egymás mellett el, és a matek tanár azt mondja,
jó napot kívánok, de azt senki se hallotta. Igen, és akkor még egy erről a matek tanárról, hogy amikor már a lányom útban volt, az első lányom, akkor a férjem kapott egy ilyen, bocsánat, egy évet, egy egyetemi évet Bostonban. És ezt a nagyon jó matek tanárt Ann Arborból áttették a Harvard Egyetemre, az egy híres egyetem, és ő ott tanított matematikát, és én láttam, hogy ő ott van, és én akkor Kölnben matematika diplomára tanultam, és a diplomamunkámat még nem írtam meg, és gondoltam, hát az nagyon jó, hogy azt, amit ő tanít ott a Harvardon, azt én hallgassam. És akkor megkértem a tanárt, hogy hallgathatom-e az ő matematika óráit, és azt mondja, igen, hát gyere be, és hallgathatod. De ott se nagyon beszélt velem. És az volt, hogy én a Harvardon akkor még csak férfiak voltak, fiúk, és én nekem már egy nagy pocim volt, mert vártam a gyereket, és azt még mai napig is mesélgetjük, hogy az én lányom még már születése előtt a Harvard Egyetemen tanult. Igen, és az hasznos volt, amit ott tanultam, mert aztán Kölnben azt jól tudtam használni, és én tulajdonképpen kémiát akartam tanulni, de Ann Arborban, ott az egyetemen, ott olyan jó volt ez a matek tanár, és a kémiánál olyan sokat kellett kutyulni, szóval főzni, mindenféle, és az nekem nem olyan nagyon passzolt, és úgyhogy én azért matematikából kaptam a bachelor's, az egyik első diplomát, és akkor mentem tovább, és akkor kémiából egy másik egyetemről, azt nem merem elmesélni, mert az szégyellem, hogy onnan kimaradtam, azért, mert férhez mentem. Ott tanultam kémiát, és ott kaptam egy mastert. Úgyhogy amikor először idejöttem, de amikor először idejöttem, akkor nem itt lakni, hanem csak itt lakott a rokonság. És a mi eljegyzésünk az itt volt Berlinben, a Strümpli család körében, és akkor... Hogy ismerte meg a férjét? A férjemet. Na igen, az is elég érdekes volt, hogy Kölnben, hogy a férjem Kölnben közgazdaságot tanult. És a közgazdasági pszichológia az én nagybátyámnak az alap, ő pszichológiát tanult Németországban, és kapott egy doktor pszichológiából. És akkor nagyapám azt mondta, hát pszichológiában te éhen fogsz halni, mert valami kézzelfoghatót kell csinálni, és akkor a nagybátyám elkezdett érdeklődni közgazdaság iránt. És akkor ő vezette be a közgazdaság pszichológia irányt, hogy megkérdezi az embereket, hogy látják a világot, és hogy akarnak-e vásárolni, és akkor ő bevezetett egy ilyen témát, hogy közvéleménykutatás, hogy az emberek jövőre akarnak-e új házat venni, vagy vásárolni, vagy valami, és az egész jól bejött,
hogy ez a jövendőlés, ez egy valódi értékes terv lehetett, hogy azok, akik, mit tudom én, bútorgyár, ilyen gyár, olyan gyár, hogy többet gyártsanak-e, vagy kevesebbet, mert megtudták ebből a közvélemény kutatásból, hogy az emberek terveznek, hogy úgy érzik, hogy most megy fölfelé az élet, és ez egy ilyen, itt van is egy könyv a nagybátyámról, ő írt könyveket, és valakinek mondtam, hogy Katona György a nagybátyám, és hogy közgazdasági egyetemen. Nem, a Katona György az egy pszichológus volt. Mondom, igen, az első könyve az pszichológia, de aztán ilyen pszichológus közgazdász lett. És volt Kölnben egy professzor, aki ilyen irányban érdeklődött, és ilyesmit tanított. És a leendő férjem Kölnben volt az egyetemen, ő Odera Frankfurtból van, és ők disszidáltak nyugatra, és akkor a férjem egy idő után az egyetemen tanult, és közgazdaságot tanult, és már doktorandusz volt, szóval, de az volt, hogy az ő témájához menjen el Enárból. Ja igen, kapott egy ösztöndíjat. Fulbright ösztöndíjat, az egy híres, azt hiszem az még van, nem? Igen, és akkor én szoktam mondani, hogy én egy Fulbright bride voltam. Fulbright mennyasszony, és akkor a nagybátyámnál volt valamilyen karácsonyi ilyen összejövetel, ahol az ő asszisztensei voltak. Szóval ez a kölni prof elküldte a Burkhard Strümpöt a Katonához, Enárborba, és akkor ő ott dolgozott, és tanult, és minden, és hogy hívják, karácsonyi kis házi bulira meg voltak hívva az asszisztensek. És én mondtam, hogy engem az nem érdekel, de hát valakinek kell körbeadni a sütiket, akkor legyen ott egy fiatal, hogy hívják, és neked itt kell lenned a karácsonyi bulira. És ott voltam, és vittem körbe a sütiket, és ez a német fiú elkezdett velem beszélgetni, és kiderült, hogy ő nagyon szereti a zenét, és hogy a berlini filharmonikusok, de Köln, ők még Kölnben lakott, és a filharmonikusok, és Beethoven, és Schubert, és mindenféle, és ő rájött, hogy én ezeket aránylag ismerem, és én rájöttem, hogy ő ezeket nagyon szereti, és minden. És akkor ő meghívott engem valamilyen hangversenyre, és akkor mentünk együtt hangversenyre, és minden, és az úgy aztán, és akkor én mentem graduate schoolba, egy másik egyetemre, és akkor ő ott meglátogatott engem, és minden, és akkor meghívott, hogy jöjjek el Berlinbe megnézni, hogy milyen a család, az ő családja, és akkor jöttem ide, és azt még nem meséltem a kártyázással, nem. Az érdekes volt, az volt az első ilyen látogatásom ebben a házban, mert itt lakott a nagyanyja, és az édesanyja itt lakott, amikor az édesapja már meghalt, a férjemnek az édesapja, és itt jövök be, és minden, és ők engem olyan magyar kislánynak vettek
Paprika kislány, és Juliska, Piroska, és olyan fura volt, csak a nagynéni, csak a nagymama volt, aki gondolta, hogy én egy egyetemet végzett felnőtt voltam, és a leendő férjem azt mondta, ebbe a családba csak úgy lehet belejutni, hogyha megtanulsz Doppelkopf, az egy játék, Doppelkopfot játszani. És itt akkor kirakták nekem a kártyákat, és mutatták, hogy hogy kell, és minden. És én gyerekkoromban már römiztem, és Budapesten lórumoztunk. A szüleim lórumoztak barátokkal, és ha nem volt 4 ember, akkor engem is bevettek. Úgyhogy én kártyákkal, matematika és kártyák és számok, azok nekem elég jól benn voltak a fejemben. Úgyhogy én 3 nap alatt megtanultam doppelkopfozni. És a leendő anyósom híres mondása az volt, érdekes, a Marian 3 nap alatt megtanult kártyázni, de németül még mindig nem tud. és ez fura volt, és az is volt, hogy az leendő apósom, az akkor még élt, és ő fülorgégész volt. Itt Nyugat-Berlinben, ő Kelet-Berlinből ide átjött, és a leendő anyósom, az ő praxisában ilyen fogadó hölgy volt. És hogyha valaki nem értette, hogy ő mit mondott, akkor hangosabban mondta, mert azok, akik jöttek, azok nagyot hallottak. És akkor én mondtam, hogy nem értem, és akkor a leendő anyósom hangosabban mondta, és a leendő férjem azt mondta, anyuka, a Marian nem süket, hanem ő nem érti, mondta egy más kifejezéssel, akkor talán megérti, mert azért tudtam valamit németül. És úgyhogy a leendő anyósom nem tudta, hogy hova tegyen engem, de a nagymamával mindjárt úgy jól kijöttünk, és a nagymama kapott valamilyen dobozt, amire egy ilyen titkos számot kellett betenni, és azt mondjuk, én már akkor komputereztem, és milyen program, az túlzás, de valahogy kellett ügyeskedni, hogy a nagymamának a születési számait, vagy az ő számát betegyük a dobozba, és ott volt a fia, és ott volt a unokája, és mindenki, de jött a kis matematikus kislányhoz, és nekem adta a dobozt, hogy én programozzam be, mert ő tudta, hogy én komputerrel már, én nagyon korai komputeres voltam. Igen, úgyhogy ő engem kicsit komolyabban vett, mint a másra. Úgyhogy az nagy elhatározás volt, hogy én belementem abba, hogy Németországba költözöm. De akkor már volt a fal 61-ben, és én 62-ben jöttem először ide. És mondtam a leendő férjemnek, akkor megyek hozzád feleségül, ha megígéred, hogy nem költözünk Berlinbe, mert én nem akarok egy befalazott szovjet, ilyen befalazott városban élni. Nem, mi nem költözünk ide, mi Kölnben leszünk. És Kölnben ott jártam az egyetemre, és ott kaptam egy matematika diplomát, mert Amerikából egy bachelor diplomám volt, és hát az masternak számított, és főleg ilyen komputer dolgokat, és ilyen praktikus matematikát tanultam, és akkor az volt, hogy hát most kell valami
állás. Ja, és akkor megszületett a Sári, a nagyobbik lányom, és ja igen, még nem született meg, amikor mentünk egy évre Amerikába, és akkor visszajöttünk, és akkor megírtam a diplomamunkámat, és akkor kellett valamilyen állás. És az volt, hogy hát hol dolgozzak, és hogy valami kémiai dologgal, de hát azt nem, és minden. És akkor biztosítási matematikára kaptam egy állást, és az tényleg olyan messze volt, de hát ott lehetett valamit keresni, és nem volt a világ végén. És azt csináltam egy darabig, és akkor a férjem kapott egy állást Ann Arborba újra, és akkor visszamentünk egy gyerekkel Ann Arborba, és akkor Ann Arborba ott az egyetemen arról volt szó, hogy most mit fogok csinálni, mert én akartam dolgozni. És az nekem, azt nagyon szégyeltem, hogy én a kémia master után én ott hagytam az egyetemet, és jöttem Németországba, úgyhogy nem akartam megint valamilyen tanulást elkezdeni, egy doktorit, mert akkor a férjemnek azt mondják, hogy most Kölnben van egy professzor, akkor megyünk oda. Úgyhogy azért ez... Ja, igen, akkor Ann Arborban gondoltam, valamilyen állás kell, de érdekes, valami, ami érdekel. És én egy nyáron dolgoztam egy professzornak, egy finn professzornak, aki krisztallográfiát volt, nagyon komoly személy, és ahhoz nagyon sok komputer kellett. És már ebben a biztosító társaságban is úgy voltam, hogy én voltam, aki a komputert tudta vezetni. Annak idején ilyen nagy komputerek voltak, és nem ilyen laptop, mint manapság. És ide jött, ja igen, és akkor Ann Arborban tanultam krisztallográfiát, ja, és azt mondta a professzor bácsi, ott, hát én fölveszem magát asszisztensnek, de nem csak komputer szakszemélynek, ha a krisztallográfiát alaptól fölig megtanulja, akkor itt dolgozhat nálam. És ez teljesen az volt, amit én akartam, én érdekes dolgot akartam csinálni, és tudományos dolgot, és akkor én tényleg nagyon sokat tanultam ott. És ez a bácsi, ő nagyon sokat tanított nekem, mert én mindig kinyitottam a fülemet, és rengeteg, krisztallográfiában rengeteg komputer dolog van. És azt mondta a bácsi, hogy nem akarok-e doktorálni. És mondtam, nem akarok doktorálni, mert a férjem holnap után kap egy professzúrát Németországból, és akkor ott kell hagyni, és én nem tudok így doktorálni. Úgyhogy én tanultam, és akkor is már jártunk ilyen kongresszusokra. És ezáltal a krisztallográfia alapján én bejártam a világot. Voltam Indiába, és az is egész fura volt, hogy egy nő egyedül repül Indiába, ott is nagyon sok élmény volt, ilyen fura élmény, és jó élmény, és minden, és voltunk Észak-Afrikában, aztán Seattle, Washingtonba, Amerikába, aztán Krakóban, Varsóban, Prágában, és ezek mind olyan, szóval én ott is próbáltam nem csak a tudománnyal foglalkozni, hanem a szép
környezettel, és ott is sok minden érdekes volt. Szakmailag egyébként az, hogy ő nőként így a tudományos életben... Ez nagyon érdekes ez a kérdés, mert tényleg furcsa volt, hogy én egy kicsit kilógtam a sorból ilyen szempontból, és ide most ugrom egyet, hogy később, amikor a férjem itt Berlinben kapott egy professzori állást, akkor Amerikából ide jöttünk, akkor már 2 gyerekkel, és itt a Freie Universitätre, és én mentem, és a kompjútert kinyitottam, és betettem a papírt, és így, és úgy, és az egyik kollégám azt mondja, milyen jó egy praktikus háziasszony a csoportunkba. És akkor nem tudtam, hogy egy pofont adjak neki, vagy nevessek. És inkább nevettem ezen, és akkor ő azt mondta, ő egy kicsit fura volt, fura ember, még mindig megvan, és még mindig néha telefonálunk, és egyszer azt mondta, hogy jaj, a fiam megy érettségizni, és matematikából nem elég erős, és kell neki valamilyen ilyen segítség, és mondom neki, hát küld hozzám, mert úgy mi azért beszélgettünk, küld hozzám, hát nem egy nőhöz, az nem jó, egy fiatal ember kell neki, aki őt tanítja. Mondom, jó, hát akkor fiatal ember, és akkor nem haragudtam, mert ő már amúgy is kicsit fura volt. És akkor valahonnan szereztek egy fiatal embert. És 2-3 matematika óra után a fia elhatározta, hogy ezzel a pasival nem lehet semmit sem csinálni, és akkor, vagy hogy nem tudnak jól együtt dolgozni, és akkor ez a kollega azt mondta, hát Mariam, mégis hozzád küldöm a fiamat. Mondom, jó, de én nem veszek pénzt, minden óra matematika, 1 óra a kertben dolgozni, hogy te és a fiad 1 órát a kertben. Hát ha 2 dolgoztok, akkor az 2 órának számít. Úgyhogy elkezdték ők itt ásni a nem tudom milyen sarkot, és én meg a fiúnak adtam matematika órát, és meg kell mondanom, hogy nem az én okosságom, hanem ez az én eredeti okos matematika tanárom, hogy praktikusan, hogy lehet kézzel fogva komplikált matematikai dolgokat megtanulni. Például ez a sarok, ahol van így és így, ez a koordináta rendszernek a sarka. És akkor arra emlékszik valaki, hogy és ő tanult, és jól átment a vizsgán, érettségén. És akkor ment az egyetemre mérnökire, és azt mondta, ő tovább is akar matematikát. Az nekem volt nehéz, mert én nem voltam egyetemi mérnöki matematikára előkészülve, úgyhogy nekem készülni kellett az órákra, de szerencsére ő talált kollégákat, tanuló kollégákat, akikkel együtt dolgozott, és akkor abba hagytuk. De a kertben még mindig jöttek néha, igen. Igen, úgyhogy ez volt így, és többen. Ja igen, és akkor mentem Indiába, és ott egy komolyabb krisztallográfus mondja, de hát maga egyedül utazott ide, mondom, igen, nem értem. És mit szól a férje ahhoz, hogy maga ide jön, és néha kellett egy kicsit embereket így eltolni, de semmi különös így nem történt. Igen. De tényleg nagyon sok helyen voltam, és az egyik legszebb emlékem, hogy Firenzébe volt egy ilyen krisztallográfiai kongresszus, és
az egyik kollégám azt mondta, hogy ja, mindenkinek csak egy témáról volt szabad beszélni, és az a kollega azt mondta nekem, hogy neki van egy új témája, és hogy én az ő másik témáját vegyem át, mint első, hogy és semmit se kell csinálnom, mert ő megírja az egészet, csak hogy szabad a nevemet elsőnek tenni. Mondom, jó. És hát az angolt mindig én javítottam ki, mert én jobban tudtam angolul, és tudományos angolt, és akkor beküldjük azt a papírt, azt a témát, és akkor visszajöttek, ez nagyon érdekes téma, ebből egy előadást kell adni. Az első személy a listán, annak kell az előadást adni, úgyhogy akkor tényleg elkezdtem komolyan tanulni ezt a témát és minden, és akkor adtam egy előadást, és egy magyar kolléganő, aki azt mondja, hát olyan jól magyaráztad el, és olyan jól meg lehetett érteni, nem volt túl nehéz. És mondom, én saját magamnak magyaráztam. Tudni, nem úgy, sokan, akik nagyon valamilyen témában nagyon jók voltak, az emberek feje fölött magyarázták, és nagyon okosak voltak, de a nép nem értette meg, és én meg csak próbáltam úgy magyarázni. De Firenzében nem csak az volt, hanem hogy én mentem mindenfélét nézni, ilyen történelmi helyeket és szép helyeket. Említette még ezt, hogy a Berlinbe költözésnél az először egy fontos dolog volt, hogy ne Berlinbe költözzenek, amiért ja, ott igen. van a fal. Kicsit mesél erről, hogy milyen volt végül igen, Berlinben? Igen, hát a Berlinbe költözés az volt, hogy a férjem kapott egy nagyon jó állást. Ann Arborban, ahol voltunk, ő ott asszisztent professzorról fölment associate professzorra, de full professzorra még úgy nézett ki, hogy nagyon messze van, vagy nem is fogják őt ott föl emelni, és akkor Berlinből kapott egy meghívást full professzornak, és egy nagyon jó hely, jó állás, mert itt is voltak olyan kollégák, akik őt ismerték, és ő nagyon jól belepasszolt abba az itteni környezetbe, és azt mondta, hogy hát ezt el kell fogadni. És azt is mondta, hogy hát ha Berlinbe költözöl, rögtön veszek neked egy operajegyet, és a Dietrich Fischer-Dieskau az egy nagyon nagy énekes, és én őt a rádióba fedeztem föl magamnak, hát ilyen szépen énekel, és ez kicsoda, azt fölírtam a nevét, és minden, és azóta is, de főleg abban az időben mindig a dalokat, és van egy csomó lemezem tőle, és könyv, és minden, és akkor azt mondta a férjem, hogy akkor vesz egy operajegyet nekem, ahol a Dietrich Fischer-Dieskau énekel, ő baritont énekelt egy Wagner operában, és a férjem, és tényleg vett nekem jegyet, de anyukám, nem ő jött velem, hanem anyukám, és anyukám is nagyon opera érdeklődős volt, és együtt mentünk az operába, és az nagyon hosszú a mesterdalnokok, Wagner opera, és hosszú, és sokáig ültünk, és a végén már nekem nagyon tetszett, de a végén már ültem, föl lehet állni, és anyukám meg ott ül, és azt mondja, hát ezt még egyszer elejétől végig meg tudnám nézni. És akkor szaladtunk ki, és hogy gratuláljunk a művésznek, és valahol, amikor jött ki, akkor csak egy ilyen
ilyen gratuláció volt. És én nem lettem eléggé amerikai, nekem ugye a stílus a házaknak, és az épületek, és a zene, hogy mondjam, én a zeneakadémiára nagyon szerettem járni, de nem nagyon kaptam jegyeket, és én a zeneisekkel hátul ott fönt néha belógtam, és néha a Károly kertbe belógtam, és én tudtam, hogy kell belógni, és nagyon ritkán kaptak el engem. Úgyhogy én már Magyarországon sokat mentem zenére, és a komoly zene. Tudnék, Magyarországon volt főleg ilyen szocialista éneklés, és az nem olyan nagyon feküdt nekem. És a szovjet zene az nem volt olyan jó, de az orosz zene, szóval Csajkovszky és a többi ilyen régebbi orosz, az nekem nagyon feküdt, és még mindig fekszik, és az nagyon kár, hogy most kit nem szabad hallgatni, és kit szabad hallgatni. És most van egy barátom, aki ott ül az atlaknál, és ő zeneszerző, bulgár zeneszerző. Ő, aki a macedóniakkal akart beszélni, de a bulgárok és a macedónok haragszanak a bulgárokra, mert a Bulgária elvette Macedónia egy részét minden, úgyhogy ott aztán csak ettünk, már nem. És ezt miért mondom, hogy ja igen, hogy ővele találkoztam és beszélgettünk, és hát én nem vagyok zenész, de ő modern zeneszerző, és kérdezte, hogy viszonylok Sosztákovicshoz. És mondom, nagyon, nagyon jól, mert Sosztákovics tulajdonképpen egy dupla zenész volt. Sztálin azt mondta, hogy csak ilyen szocialista zenét szabad írni, és akkor ő írt olyan lelkes zenét, és a szomorú zenét az nekem különösen valahogy ugye a fülemben volt, és volt egy nagyon jó magyar zenés, Sebők György, aki Svájcban adott órákat, és a Gabi lányom ment oda a Sebőkhöz kurzusra, és magyarok ingyen mehettek oda hallgatni, és ő akkor a magyarok velem is néha beszélt, és minden érdekes volt, és ő mondta egyszer, hogy valaki játszott valami Sosztákovicsot a zongorához, és ő azt mondta, hogy Sosztákovics az nem szomorú, Sosztákovics az kétségbe esett. És később hallottam zenét a rádióba, és azt mondom, hát a zene, ez nem szomorú, ez kétségbe esett. Ez biztos Sosztákovics, és úgyhogy olyan darabokat is, amiket nem ismerek, mondom, hogy ez Sosztákovics, mert a stílusa, ahogy nekem ahogy az engem úgy szíven ver, és ez a zeneszerző, bulgár zeneszerző kérdezte, és te hogy viszonylasz Sosztákovicshoz? Mondom, nagyon jól, de tényleg az nagyon jó.
mert ő engem vizsgáztatott egy kicsit, hogy én hol vagyok, és ő hegedűs volt, most már a keze és a lába mindenféle, hát ő idősebb, mint én, és együtt voltunk Velencében, és ott van egy hangversenyterem, ami olyan, mint egy kocka, hogy a fölfelé olyan, mint széltébe hosszában, és olyan akusztikát még sose hallottam. És ő ugye a félemeleten szólót játszott egy darabját, és olyan szépet is ritkán hallottam. Úgyhogy mi voltunk a Grand Canyonban együtt, és ott is nagyon érdekes volt. Úgyhogy... Mikor ment vissza először Magyarországra? Ja, igen, az is érdekes, hogy én 61-ben 5 éve voltam Amerikában, és akkor lehetett kérni, hogy állampolgárságot kérni. És akkor azt mondták, hogy én New Yorkban, nem New Jerseybe, ott érkeztem, és valahogy New Yorkban voltam először regisztrálva, és hogy oda kellett menni, vagy nem tudom, valahova kellett menni egy vizsgára. És a nagybátyám, ő megint engem vizsgáztatott, és hogy az amerikai prezidentek, és az amerikai történelem, és minden, úgyhogy én nagyon jól föl voltam készülve, hogy mi mindent kérdeznek, és én most már valódi amerikai leszek. És akkor, de azt is mondtam, hogy amikor ott a New Jersey-be megérkeztünk repülővel, akkor a rossz kis kabinból, a jobb kabinba úgy mentünk át, hogy közben vizsgál volt, hogy mit csinált és hol volt, és akkor őt kérdezték, hogy milyen organizációknak voltam a tagja, és mondtam, voltam úttörő, és voltam a diszben, és voltam a tornacsapatban, és voltam egy énekkarban, és ilyesmit, és azt mind fölírták. És akkor ott, ahol vizsgáztattak, kellett egy tanú, és a nagybátyám mondta, hogy ő lesz a tanú, hogy én létezem, és hogy ő jön velem, és ő akart büszke lenni, hogy én tudok angolul, és tudom a prezidenteket, és mindenfélét. És akkor kérdezik, hogy Magyarországon milyen csoportokban voltam benne, és ennél a vizsgálás, mondom, a Kommunista Ifjúsági Szövetségben, és tornacsapat, és maga valamit kihagyott. Mit hagytam ki? Hát 5 év után már nem volt minden. Mondom, nem tudom. És mi az, hogy utóró? Hát az volt az úttörő, utóró. És mondom, ó ja, hát az a Szocialista Ifjúsági Szövetségnek a kisgyerek része. De miért nem mondta? Mondom, elfelejtettem, 5 év után az már csak olyan volt. De, és akkor hívtak egy tanút, aki írt, szóval nem úgy, hogy komputerbe berakták, mert az még nem is volt ilyen fél, hanem valaki, aki jegyzetelt, gyorsírással jegyzetelt. Gyorsírás már most se nagyon van, de gyorsírással, és egy fél órát az utóróról volt szó. És a nagybátyám úgy szenvedett, mert ő hallotta ezt az egész mindenséget, és semmit nem kérdeztek abból a sok remek dologból, amit ő tanított nekem, és a végén aztán mégis lenyelték a dolgot, és kaptam egy amerikai útlevelet. Nem csak útlevelet, hanem állampolgársági papírt, és az első dolog volt,
Ja, az vicces volt, és akkor később valami taxin mentem valahova, és a taxi, nem a nagybácsival akkor egyedül, és akkor a taxis elsőben, ugye maga Európából jött, mondom, igen, de épp most kaptam az amerikai állampolgárságot. De én kicsit túl európai voltam, és még mindig valahogy Európába, és a férjem ő beletalált, hogy nyomjon engem Európába, és akkor az első kirándulás volt Magyarországra és Berlinbe. És én mentem egy hajóval, mert a repülő az nagyon drága volt, de teherhajóval lehetett menni Európába, és akkor én teherhajóval mentem. És az nagyon érdekes volt, arról is írtam egy dolgot, hogy valahonnan egy kisebb helyről, most nem jut eszem a neve, és kértem a taxit a repülőtérről, hogy vigyen oda engem ehhez a kikötőhöz. És megyünk a kikötőhöz, és megvolt ugye a cím, és ott egy ilyen fekete felhő volt. És mondom, hát hol a hajó? És akkor a taxis mondta, ott a fekete felhőbe benne. Mondom, hát mit csinál egy fehér hajó egy fekete felhőbe? Hát éppen szenet raknak be a hajóba. És a szén Amerikából vittek ilyen szenet Hamburgba. És az valahogy olyan szén volt, ami nem nagy kockák voltak, hanem egy ilyen por szén. És akkor beszálltam a hajóba, és rögtön én is fekete lettem, mint egy kéménysepp. Hát a kéményseprő is néha fekete, mert a kéményben fekete por van. És aztán megmosakodtam, és akkor ott elég sokat beszélgettem. Ja, akkor már kicsit próbálkoztam németül beszélni, és ilyen fiatal tisztek mondták, hogy a matrózokkal ne beszéljek, csak a tisztekkel. És egész érdekes volt az utazás, és akkor én azt hittem, hogy mi nem tudom hova megyünk, de kiderült, hogy Hamburgba mentünk, és akkor még fölhívtam a szüleimet, valakit, hogy Hamburgba a rokonság, nem rokonság, baráti körnek mondja meg, hogy én jövök Hamburgba. És akkor a hajó nagyon szépen megmosták, nagyon szép volt, és Hamburgba kikötöttünk, és abban a pillanatban, amikor kikötöttünk, kinyitották ezt a szén tartályokat, és megint szállt ez a fekete por, és én megint olyan lettem, mint egy kéményseprő, de főleg a hajam. És akkor mondtam a barátoknak, ők hozzájuk elmentem, és mondtam nekik, hogy nekem fodrászhoz kell menni. És megyek a fodrászhoz, és elkezdik mosni a hajam. Hát maga meg hol volt, egy kéményben esett. És akkor meséltem nekik, hogy... És az érdekes volt Hamburgban, de... És akkor hogy is volt? Akkor még nem voltam férjnél, de akkor be volt tervezve Hamburg, Budapest, Berlin, és még egy pár hely, ahol barátok voltak. És akkor mentem Budapestre is, és az szép is volt, meg szomorú is volt, hogy
nem ott laktam, és a Dunaparton, és talán egy történet még, ha van idő, egy Dunaparti történet, hogy akkor az egy más látogatás volt Budapestre, megint krisztallográfia. És Budapesten volt a krisztallográfiai kongresszus, és ott segítettem fordítani, és minden. Ott sürögtem, forogtam, és volt egy kirándulás, egy hajó kirándulás a Dunán, ilyen sétahajó kirándulás a krisztallográfusoknak, és elmentünk a mi házunk mellett, hát a bérház mellett, és ott a mi ablakunkra ki volt írva angolul to let, hogy kiadó. És gondoltam, a lakásunk kiadó, hát én nem veszek ki egy lakást Budapesten, de én oda megyek, és azt mondom, hogy szeretném megnézni a lakást. És ott volt egy telefonszám, és oda telefonáltam, és kellett valami mesét kitalálni, és a mesém az volt, hogy ezt a lakást talán ki szeretnék venni, de nem én, hanem egy opera énekes házaspár. És tényleg volt egy opera énekes házaspár, és amit róluk meséltem, hogy hány gyerek, és minden, és hogy és mint, az mind igaz volt, kivéve az nem volt igaz, hogy az operába ők kaptak egy fél éves vagy egy éves szerződést. És akkor mondom, ez a házaspár az operában lesz egy évig. És akkor azt mondja, hát az nagyon jó, hát az opera itt van, nem messze. Mondom, igen. És akkor, de ez az ember, aki engem odavitt, de egy kollégával mentem, egy német kollégával. Ez az ember ilyen nagyon business volt, és én a végén azt terveztem, hogy megmondom neki, hogy én itt laktam ebbe a lakásban, de nem mertem megmondani, mert ő olyan business volt, és kérdeztem, hogy mennyibe kerül, és nagyon sokba került, és mondom, hát ez elég sok. Azt mondja, egy kicsit tudom, le lehet szállítani, de nem komolyan. Mondom, jó, én megmondom nekik, hogy mi és hogy. És akkor kimentem a balkonra, és fölnéztem a Gellért hegyre, és elkezdtem sírni, mert eszembe jutott, hogy az utolsó látvány a Gellért hegyen a Citadella mellett ágyúk voltak 56-ban, de ő nem vette észre, hogy én ottan, és ez érdekes volt, és kinyitották ez egy dupla lakás volt, mert mi egy kis lakásban volt, 2 szobában, és kinyitották a szomszéd lakásba a falat. Úgyhogy most egy nagy lakás volt. És láttam a földön, a padlón, hogy a fal az nagyon keskeny volt. És amikor mi beköltöztünk, akkor a portás azt mondta édesapámnak, vigyázzon, hogyha Amerika hangját vagy Angliát hallgatja, mert a szomszédok azok nagy kommunisták. És apukám nem tudott mit mondjon, mert nem mondhatja egy idegennek, hogy igen, én hallgatom Amerika hangját, és hogy nem tudta, hogy ez provokáció, vagy jó tanács. És akkor tényleg apukám mindig így bele ment, mert a BBC-ben mindig volt az a pim előre, és azt lehetett hallani, és azt sem tudták. Úgyhogy hogy senki se hallja, és mindig nézte, hogy ki jön, és minden. Úgyhogy volt egy csomó ilyen titkos dolog. És amikor láttam, hogy milyen keskeny volt a fal, akkor gondoltam, hogy igaza volt a portásnak. És az is volt, amikor az első nagy lövöldözés volt, és a házat
eltalálták, akkor, vagy nem, talán nem akkor találták el a házat, hanem akkor, de a nagy lövöldözés volt, és a szomszéd kislány ott volt nálunk, és ő szaladgált, és ment közel az ablakhoz, és én felugrottam, és visszahúztam őt, mert az ablak kezdett összetörni, úgyhogy minden ablakunk összetört. És akkor lementünk a pincébe, és a pincébe voltunk elég hosszú ideig. És azt még nem meséltem, hogy a pincébe ott elfogyott a mi élelmiszerünk. Azt már meséltem. Igen, úgyhogy az is nagyon nehéz idő volt, és akkor beleegyeztünk, hogy megyünk, ott hagyjuk az egészet. Igen. De visszamentem, én többször voltam Magyarországon. Mondom, privát, és hol ezeknél laktam, hol azoknál, hol volt úgy, hogy hotelban laktam. És a magyar identitás, mert ugye nagyon jól beszél magyarul, ezt mind jól halljuk, hogy ezt hogyan őrizte meg, vagy ez miért volt fontos, hogy megőrizze? Nem tudom, én egy Duna gyerek voltam, és Párkányban Duna, és Budapesten Duna, és Bécsben is mentem a Dunához, és valahogy és az is volt, hogy édesanyám engem eléggé befolyásolt, nekem nagyon kedves édesanyám volt, és mondjuk az is érdekes az életemben, hogy volt ez az Ani, ő volt a megmentő, mondhatnám, és ő szigorú volt, és ő volt az emerenc, aki pofozott, de nagyon vigyázott rám, és anyukám pedig sokkal gyengédebben vigyázott rám, de azért nagyon mondta, hogy ő mit akar, és mit nem akar. És anyukám nagyon befolyásolt engem zenében is. És most mit is akartam mesélni, hogy ja igen, és édesanyám New Yorkban, én még egyetemre jártam Ann Arborban, és anyukámnak mindig az volt a kérdése, te mondd, milyen nyelven fog az én unokám beszélni? Mondom, először is nincs unokád, másodszor is nem tudom, mikor megyek férjhez, és nem tudom kihez, de hát persze, hogy magyarul fog beszélni, és én mindig ígértem neki, hogy az unokam magyarul fog beszélni, és amikor a Sári lányom született, akkor magyarul beszéltem hozzá, és ő nagyon kreatívan beszélt magyarul, mert nagyon korán tanult magyarul, és például mondtam neki, jaj, te csipás a szemed, és megpucolom, és akkor egyszer jön hozzám egy pár nappal, és mami, csipog a szemem, úgyhogy ő tudta, hogy van főnév és ige, és hogy a csipából lehet hogy hívják, hogy csinálni egy igét, és hogy csipog a szeme. És aztán mondom, nagyon vigyáztam, hogy ne nevessük őt ki, és hogy tanuljon rendesen magyarul, és anyukám is foglalkozott vele. És a Sári tényleg nagyon kreatív volt a nyelvvel. Ja, akkor egy kis dolog, és ő szeretett könyveket nézni, de olyan kis szeleburdi volt, és könyveket így lapozta, és akkor kijöttek a lapok, és akkor össze kellett rakni minden. És sok állat volt, és azokat néztük, és mutattam. Néha én mutattam, és most te mutasd meg, hogy hol a kutya, hol a macska, és minden.
És ezt csináltuk, és olyan állatokat is látott képről, amiket ő nem látott természetben. És a Sári még gyerekágyban volt, és állt a gyerekágy szélén, és a bátyám hozott neki egy kis állatot. És akkor azt mondja a bátyám magyarul, hogy hát nem tudom, hogy ez kutya vagy farkas, de itt van. És a Sári azt mondja, hóka, hogy róka, mert a röbetűt nem tudta ki. Hóka. És a bátyám azt mondja, igaza van. Hát 2,5 éves, és tudja, hogy ez róka, vagy nem tudom, talán volt 3,5. De a képekről megtanulta, hogy néz ki egy róka, és megismerte a rókát. Úgyhogy ő okos kislány volt, de egész más volt, mint a Gabriella lányom. Mert a Gabriella lányom, ővele nagyon jól lehetett játszani, és ő szeretett ilyen kirakósokat, és a kirakósokhoz volt jó szeme, és a Sári meg szeretett beszélni, szaladgálni és beszélni, de a könyvbe is nézett. És egyszer mondta, nem tudom melyik gyerek mondta, hogy ja igen, a Sári azt mondja, mami, te mindig a Gabival játszol. És a Gabi meg azt mondta, mami, te mindig a Sárival beszélsz. A Sárival lehetett beszélni, de ilyen kirakósokat nem lehetett. És a Sárinak azt mondtam, hogy kapsz egy csoki tortát, hogyha ezt ilyen fából darabok, azokat kirakod jól. És a Sári 6 éves volt, amikor kirakta, és kapott csoki tortát. De a Gabi 3 éves korában már ki tudta rakni ugyanazt. Úgyhogy tényleg nagyon különbözők voltak, de mind a kettő nagyon édes volt, és mind a kettőnél fontos volt a magyar nyelv. És sokkal később, már itt voltunk Berlinben, és a 2 lány még most is angolul beszél egymással. És akkor ők angolul beszélgettek, és én hallgattam, és csak egy kis valamit mondtam, 2 szót angolul hozzá. És az egyik lány azt mondja, mami, miért beszélsz velünk angolul? Mondtam, hát ti angolul beszéltek, és azt a szót, amiről kellett valami mást mondani, valamit kérdeztem. Hát mi akkor magyarra? Igen, te velünk magyarul beszélünk. Úgyhogy ők hozzászoktak, hogy velük magyarul beszélünk. És anyukám is magyarul beszélt velük. Igen. Köszönöm. Akkor már csak egy utolsó kérdés sem lenne, hogy így, hogy elmondta az élettörténetét, milyen üzenete lenne így a jövő generációi számára? Valamilyen üzenet, tanulság, vagy bármi ilyesmi? Hát, hogy próbálják a rossz és nehéz helyzetekben is azt megnézni, hogy mit lehet ebből tanulni, és nem túl gyorsan, túlságosan elsavanyodni. Mert nekem vannak barátaim, még most is, mindig panaszkodnak, csak borzasztó és minden, és nem tudom, hogy amikor otthon vannak, akkor is csak borzasztóra gondolnak, hát fogjanak egy könyvet, és olvassanak valamit, ami érdekes, vagy igyanak kakaót, ami jó, és, vagy egy fagylaltot, vagy nézzenek valami programot, ami fölvidítja őket. Én elég sokat olvastam. Ja igen, és akkor elkezdtem írni. Én nem vagyok író, de én írkáló vagyok, a könyvemet meg szeretném mutatni. Mert amikor idejöttünk Berlinbe, akkor mégis idejöttünk Berlinbe, és akkor én mindjárt beiratkoztam az egyetemre, hogy doktoráljak. Mert
máshol nem akartam elkezdeni a doktorátust, mert mindig féltem, hogy átköltözünk, de a férjem itt egy olyan jó állást kapott, hogy gondoltam, ebből nem fogunk 2 éven belül elmenni, és akkor elkezdtem doktorálni, és aztán azt le is tettem a vizsgát, és mondom, sok ilyen nemzetközi találkozóra mentem, és az is érdekes volt, és nem volt könnyű 2 gyerekkel még a doktormunkát is megírni, de én próbáltam az én foglalkozásomat játéknak venni, hogy itt vannak ilyen mindenféle dolgok, hogy ilyen pöttyeket ide-oda ragasztani, és úgy magyarázni, és ebben benne van a magyar matematika tanár is, hogy készen foghatóan megmagyarázni, hogy mi micsoda, és ha nem értik, akkor még egyszer magyarázni, és nem túlságosan a fejük fölött. És azt tényleg kell egy kicsit gondolni arra, hogy a kollégákkal hogy lehet kijönni. Például itt az egyetemen egy titkárnőtől kértem a írógépét, és gondolta, hogy írógép, hát egy tudós nő nem tud írógépelni, és akkor írógépeltem 10 ujjal, és néztem, és bejön, és azt mondja, mi, hát maga tudományban van, honnan tanult 10 ujjal gépelni, és mondom, hát engem nem vettek föl gimnáziumba, és a közgazdasági technikumban az első az volt, hogy 10 ujjal megtanultunk gépelni, úgyhogy dolgokat, amiket tudtam, azokat próbáltam úgy áttenni, és mondjuk ezt a krisztallográfiát ilyen pöttyökkel és magyarázatokkal úgy játszani, hogy lehet játékosan. És egy másik dolog, ami mondjuk nem nőknek való, azt hallottam, hogy az nem nőknek való, a szimmetriát megismerni. Hát van, most nem tudom, hogy hány szimmetria csoport van, és hány ilyen test, azt meg tudom mutatni, hogy mi minden van, és szóval próbáltam azt is inkább ilyen játékosan, és összerakni, és szétszedni, és hogy az nekem passzolt, hogy ja igen, hogy a nők nem tudnak szimmetriát, és itt is van ilyen szimmetrikus valami, amit én egy hotelban egész éjjel nem tudtam aludni, mert másoltam le a hotelban azt a valamit. Aztán voltam Isztambulban, és egy moszlim helyen nem szabad angyalokat rajzolni és embereket, hanem mindenhol ilyen szimmetriai dolgok vannak. Nagyon érdekes, és voltak, akik az arany korsókat és tányérokat nézték, és én mindig a falon néztem a szimmetriát, és mert van egy csomó szimmetria csoport síkban, és 3 dimenzióban, és 3 dimenzióban már több 100 csoport van, és az, hogy megismerjem, hogy ez milyen csoport, de főleg ilyen két dimenziós szimmetria, és így néztem ezeket, és néha fölírtam, néha valamit lerajzoltam. Itt is van egy tányér, ami Dél-Spanyolországban volt. Ott is krisztallográfiával voltam, és mentünk be egy ilyen különböző helyekre, mert ott az észak-afrikaiak ugye elfoglalták a
Spanyolországot, nem tudom hány száz évvel ezelőtt, és azoknak fejlettebb volt a rajzoló tehetségük, és ott egy csomó ilyen szimmetrikus dolog volt, és azokat fényképeztem, és megoldottam, hogy milyen szimmetria, és még egy érdekes dolog van, amit kell tudni, hogyha az ember ilyen moszlim szimmetriák, mert voltam Isztambulban is, és ott is a Hagia Sophia, hát az katolikus volt, illetve keresztény volt, de azt áttették moszlimra, és ott is sok minden nagyon érdekes volt. És a moszlimoknak van egy kifejezésük, hogy csak Allah perfekt. Tehát minden ilyen nagyon szimmetrikus dolog volt valami kis hiba. Hogy az ember megnézi, és azt hiszi, hogy teljesen szimmetrikus, de van valahol valami kis, és azokat is kerestem, és az is nekem játék volt. Úgyhogy sok helyen voltam ilyen kiránduláson, és Indiában is nagyon érdekes volt. És Indiában India, vagy egy kis mese Indiáról, hogy mentem Indiába, és ott persze angolul kellett beszélni, és rájöttem arra, hogy angolul csak azokat lehet kérdezni, akin cipő van. Mert a mezitlábas indusok nem tudnak angolul. És úgyhogy sok mindenkivel beszélgettem, és ott az egyetemen voltak nők is. Nem sok, de voltak nők is, és azokkal nagyon jól lehetett beszélni, mert azok sokkal jobban tudtak angolul, mint Varsóban és Krakóban a nők, vagy a Szovjetunióban nem voltam, de Finnországban és sok más helyen voltam. És ott úgy sokan nyögték az angolt, de Indiában ezek a nők nagyon jól tudtak angolul, és azért is, mert Indiában nagyon sok nyelv van, és az egyetlen nyelv, amiben egy dél-indus, egy nyugati indussal, és ők nem nagyon szeretnek az indiai hivatalos nyelvet, nem, mert az északról van, a hindu. Dél-indiailag én Bangalore-ban voltam, és az nagyon érdekes volt. Bangalore most a komputer világváros, és akkor még mi tanítottuk őket. Én vittem komputerprogramokat, és minden. És ott az indus nők, azok nem direkt onnan voltak, hanem amonnan, és ott is akkor angolul kellett beszélni, mert ez a sok indus nyelv, annak az egyetlen nyelv, amit mindenki tudott, az angol volt, de főleg azok, akik egyetemisták voltak, és ezek az indus nők meghívtak engem vacsorázni az indus menzára, és ott kézzel kellett enni, és így kezet mosni, és minden vegetariánus volt, és minden. És ott is nagy szerencsém volt, mert a professzoroknál, akiknél általában ott ettem velük, azok kaptak valami halat. És másnap mentek ott az úton, tényleg Indiában nagy meleg van, és abban az időben talán nem volt elég hűtő szerkezet, vagy nem tudták, hogy mikor kell betenni, és milyenhoz. És a lányokkal ettem a menzán, és ott nem volt semmi hús, és minden olyan nagyon furán nézett ki, de keveset ettem, és vigyázva, és úgyhogy én nagyon egészséges maradtam, de ők meséltek nekem,
hogy milyen a nőknek a helyzete Indiában, és hogy férjhez mennek, mert a szülők válasszák ki a férjet, de a nők néha megfizetik a jóst, mert valami jóshoz, aki megjósolja, hogy ez egy jó házasság lesz-e, és ha a nő nagyon nem akarja a pasit, akit a szülők akarnak, vagy van valaki tényleg barátjuk, akkor elmennek a jóshoz, és lefizetik a jóst, hogy mondja azt, hogy ez nem lesz egy jó házasság. Úgyhogy ilyen fura dolgokat is ott hallottam. Ja. Jó. Köszönjük szépen. Még bármi, amit szeretne elmondani? Kimaradt-e valami fontos? Hát nem tudom, hogy Berlinben sose lettem olyan 100%-os berlini, de azért mégis szép zöld az ág és minden. És itt a házban ez a nagy asztal, ez itt az irodám, és ott az ebédlő, és hogyha jönnek, akkor próbálok azt szerint teríteni, hogy hányan vannak, és néha az irodának el kell tűnnie, mert ott vannak a képek. Ezek a képek, ez a család, úgyhogy nem önöknek tettem föl ezeket, hanem ezek itt vannak, és ha ott reggelizem egyedül, akkor nézem őket. Igen. Megnézzük mindjárt őket. Tessék? Megnézzük mindjárt a képet. Ja, jó, igen. A mikrofonja nekem nincs. De nem kell, hogy abba beszélj csak. Jó. Csak beszélj. Ez a kettő fel fog téged is, ez a két Jó. mikrofon. Szóval, Gabi, akkor mutatkozz be, kérlek. Jó. Én vagyok Strümbel Gabriella, vagyok Mariannak a lánya. Én Amerikában születtem 1969-ben, és mind a Marian is 1977-ben ide költöztem Berlinbe. És én csellista vagyok, és gyerekkoromban már kezdtem csellózni, és most is azt csinálom. Mit gondolsz arról, hogy édesanyád megosztotta velünk az élettörténetét? Ó, ez nagyon sokat jelent nekem. Nagyon. Igen, és én organizáltam ezt, mert én most áprilisban voltam egy ilyen estén, ahol arról volt szó, hogy most az emberek, akik túlélték a holokausztot, azok már alig élnek, és hogy most sokan lesznek interjúolva, és tudom, hogy a Mariant még sose interjúolták ezekről a dolgokról, és Marian már elég régóta akarta leírni ezeket a meséket, és valami miatt nem történt, és én nagyon akarom, hogy ezek a mesék tovább menjenek, akkor is, ha Marian már nem lesz, és hogy az én nővéremnek a gyerekei tovább tudják ezeket az meséket hallani, és tovább is mesélni. És tudom, hogy nagyon sok más ember már megosztotta a meséjüket, de nekem sokat jelent, hogy az én családomnak a története is valami formában meg legyen tartva. És ezelőtt ti beszéltetek a családban erről? Megosztotta veled? A családom? Igen, én most nem tudom, hogy mi mindent mesélt most az interjúban, mert én nem voltam itt, de nagyon sokat mesélt Marian nekem, de tudom, hogy ilyen nagyobb csoportokba, vagy nem nagyon mesélt róla, és főleg én mesélt nekem, de én se írtam ezeket a meséket le, úgyhogy én is félek attól, hogy én elfelejtem őket, úgyhogy nagyon boldog vagyok, hogy ti eljöttetek, és ezt most fölveszitek.
Megmutatod, hogy itt kik vannak? Jó. Ez az én nővérem, a Sári, aki Bécsben lakik, és az ő két lánya, az Anna és a Léna, és ez én vagyok, és ez mi négyen vagyunk Bécsben. Itt Bécsbe vagytok? Igen. Azt hittem Frankfurtban. Ja, Bécsben. Oké, köszönjük szépen. Mhm. Kiket látunk? Ja, ez a nagyanyám, és a Sári mama, és az édesanyám, amikor pici volt, és hogyha itt lefogom a haját, akkor a Sárira hasonlít az én idősebbik lányomra, mondom én. És hogy hívják őket, akiket a képen látunk? Ez az Inci mama, az édesanyám, és ez a Sári mama, anyukámnak az édesanyja. És amikor a Sári született, a lányom Sári, akkor mind a két család, a Strümpli család is, és a Katona család is nagyon boldog volt, mert az én anyósomat úgy hívták, hogy Charlotte, és a Sárit németül úgy hívják, hogy Charlotte, és magyarul Sárinak hívtuk, és akkor ők mondták a magyar rokonság, hogy persze, hát a dédnagymamának. És mikor készült ez a kép körülbelül? Ez a kép, hát ezt pontosan tudom, mert édesanyám körülbelül 1 éves lehetett, és ez 1990. Köszönöm. Kit látunk ezen? Itt a Katona Mariannan, amikor még a háború előtt, már az ostrom előtt. Ami azt jelenti, hogy hányban? Hát ez lehetett 1941-ben talán. És ott van egy másik kislány, az passzol ehhez. Hol? Itt mit látunk? Ja, itt van a lányom Gabi, és én, és sokan mondják, hogy különböző korban hasonlítottunk egymásra, és mind a kettőnknek volt az orrunkban valami baj, és mentünk a kórházba együtt, hogy megnézzék, és egy asszisztens azt mondja, hát ilyet még nem láttam, kettőnek ugyanúgy néznek ki belülről az orrukba. És mi még, ami hasonló? Itt kiket látunk? Itt a bátyám 2 évvel idősebb, mint édesapám, édesanyám és én vagyok. És ez 1945-ben volt, azért tudom biztosan, mert akkor újra együtt voltunk, és nekem a középen van a választék a hajamon, és amikor iskolába kerültem, ott nagyon szigorúak voltak, és azt mondták, hogy mindenkinek bal oldalon kell lenni a választéken, és azt nem volt könnyű átformálni. És úgyhogy ez a középválaszték, ez már 46-47-ben nem volt. A neveket elmondja? Tessék? A neveket elmondja? Ja, Péter, István,
Inci Marian. Édesanyámat Irénnek hívják, de mindenki Incinek hívta. Inci mama. Igen, itt mit láttunk ezen a Itt az úttörő kislány, és ez lehetett, mielőtt levágattam a hajamat, nőiesre, még copfom volt, és ez volt körülbelül 50-51 körül. 50-52 éves. Ez mit látunk itt? Itt a férjem, Burkhard Strömpöl, és én, Katona Marian Strömpöl. És komplikált volt, hogy engem hogy hívnak, mert a férjem a amerikai esküvőnél az űről a pontokat elhagyta. Úgyhogy most nekem vannak papírjaim itt, amit a házassági bizonyítvány után kaptam, és amit külön a férjem neve után, és magam se tudom, hogy hívják. Mikor készült ez a kép körülbelül? Ez a kép, azt tudom, 1962-63 lehet. Igen, mit látunk itt? Itt Gabi, Sári, Mami. És a Mami az én vagyok. Mikor készült körülbelül? Hát te 2 éves voltál, az mikor volt? 3 éves voltál. Az mikor volt? 1972. 72. Igen, akkor itt kik vannak? 75. születésnapom, agy 39-hez 75-öt. Igen. Igen, és kik vannak rajta? Ez a Sári, Gabi és én, Marian, Sári, Gabi, és valaki mondta, hogy nevessünk, és vigyorgunk. Igen, itt kit és mit látunk? Ez az Anna, unokám, Sári, a Sári másik lánya Léna, és a Gabi lánya. És ez készült? Tessék? Mikor készült? 2021-ben, 22-ben. Jó. Igen. Jó, ezek micsodák? Ez a német fordítása ennek, és egy kelet-német leányzó fordította. Egyáltalán mi? Ja, mi? Ezek az én élményeim a berlini fallal. Én Berlinbe jöttem 1962-ben, és 61-ben kezdődött a fal. És én, mint amerikai állampolgár, a Checkpoint Charlie-nál mehettem át, és az mindig izgalmas volt. És az első átmenésnél azt kérdezték, hogy rokona vagyok egy katona úszónak Magyarországon, és mondtam, hogy sose hallottam róla. És ez a leghíresebb kép, hogy a bébi az a Sári volt, és ez a férjem, és ez a keleti fópó, Volkspolizist. És azt mondja, a férjemnek német paszportja volt, a gyereknek amerikai, mert ő éppen született Amerikába, és azt mondja neki, the baby has to cross alone at Checkpoint Charlie. A bébinek egyedül kell Checkpoint Charlie-na, mert te, német fiú, nem mehetsz ott át. És én pedig tanultam itt nagyon el voltam foglalva az én diploma munkámmal. És akkor a férjem jött ide, és azt mondta, hogy tessék hagyni a holmidat, és rögtön menj át Checkpoint Charlie a gyerekkel, mert
a bátyám, az ő bátyja akarta látni a gyereket. És sok minden, például éjjel, manapság, ha átmegy az ember éjjel egy határon, akkor le lehet adni az útlevelet a határa, a kalauznál. Itt nem lehetett. Passkontrolle, éjjel fölébresztettek, hogy mutassam a diákot. Ez nem olyan izgalmas. Egy ilyen buta képen van, és azt mondja a kontrollőr, ez nem a maga képe. És akkor én ott álltam, későn mentünk át, és akkor én mondtam, én ott álltam, és ilyen szomorúan nézem, hát most mit csinálja? Ez nem egy jó kép. Menjen gyorsan át. Úgyhogy ők néha provokáltak, hogy ez nagyon híres. Ezt te meséled? Ez a Gabi. És ez a... Nem a Gabi. Tessék? Persze, a Péter operált téged. Bocs. Igen, az volt, hogy mi együtt mentünk itt az orvoshoz, és mind a kettőnknek valahogy valami baj volt az orrával. És akkor azt mondták, hogy operálni kell, de a Gabit nem csak erre, ő rosszul hallott, hogy erre és erre valamilyen túl keskeny volt keskenyek voltak az utak. Polip volt a füledben. Na ja, minden esetre operálni kellett, és a férjem azt mondta, hogy a testvére az fülorgégész, és ő tudja legjobban operálni ezt a gyereket, el kell vinni Kelet-Berlinbe, és ott... Nem baj. És ott operálni. És persze voltak, akik tudták, hogy jön egy nyugat-berlini az operációra, és volt, aki nem tudta. És az teljes titok volt, hogy a nagybácsi egy nyugati gyereket operál, és akkor kellett volna visszajönni, és mondtam, hogy a gyerek beteg, kivegyem-e az autóból, és akkor azt mondták, hogy nem, hagyjam benne az autót. De egy éjjel ott aludtunk. De hajnalba kellett indulni, mert amerikaiaknak 24 órát lehetett ott lenni, és akkor úgy mentünk, hogy 24 óra alatt lefolyt az operáció. És azóta a Gabi jól hal. Ez meg egy kép volt, ahol ez egy ilyen berlini átmenő volt, hogy én Berlinben lakom. És azt mondták, hogy ezek a férjem a zsebébe tette, és kapott ilyen átmenő papírt. És ez a kép, ez nem volt fix. És akkor behívtak engem, hogy új fénykép kell, és új papír kell. És ők, emlékszel arra? Nem. És a férjem és a két lány kint voltak, és vártak, mert nekem akkor szabad volt egy berlini átmenőn is, nem csak a Checkpoint Charlie-nál, és lefényképeztek, és újra tették be ezeket a fix pontokat, és amikor kimentem az autóhoz, akkor a lányok sírtak, és a férjem is egész oda volt, hogy mit csinálnak velem ott benn, mert több mint egy órát tartottak engem. Ez pedig az opera jegyek egy nyugat-berlini fiúnál voltak, és őt levetkőztették.
és vártuk az opera jegyeket, de ő neki le kellett vetkőzni. És megnézni, mert sokszor, és itt nekem azt mondták, hogy nem szabad beszállni egy bizonyos autóba, hanem gyalog menni a repülőtérre, és itt mentem gyalog a repülőtérre. Az is egy olyan disznóság volt. És itt nem volt szabad keleti pénzt nyugatra átvinni, és akkor kidobtuk a pénzt az ablakon. Ezek meg ilyen képek, valódi képek. Igen, ez a Brandenburgi kapu. Ja, és itt fölrobbantják ezt a templomot, ami a két fal között volt. Most újra építettek egy kis templomot. Igen. És ez egy zongoraművész, akit elvittem falat döngölni, amikor kinyitották a falat, és ez, amikor Checkpoint Charlie-nál elvitték a határdobozt. Checkpoint Charlie. És az nagy ünnepé volt, hogy már nem kell, mert ez is a fal után volt. Ja, és itt pedig a férjem itt felejtette a papírjait. Tudod, azt mondja, hogy nekem kérdezem, megvan minden papírod? És azt mondta, igen, de nem volt meg minden papírja, és vissza kellett jönni. És itt pedig egy unokahugi elvesztette a paszportját, és ott kellett ülnie egész éjjel. Itt Kelet és Nyugat-Berlin. Operába mentünk, és mindenki más átjárón jött. Én jöttem Checkpoint Charlie-nál, ezek keletiek voltak, és mi akartunk együtt valamit enni vagy inni, de nem lehetett, mert mindenkinek máshova kellett menni, és mindenkinek éjfél előtt visszamenni. Ez is egy dolog. Itt egy kutyus, a két fal között voltak kutyák, és hozzászoktak ahhoz, hogy fal mellett üljenek, és amikor kinyílt a fal, akkor még mindig kerestek valami falat, hogy ott üljenek. Ez egy ilyen érdekes kis hely volt, ami itt van Nyugat-Berlin, és ez a kis hely, ez Nyugat-Berlinhez tartozott, és akkor itt egy ilyen úton kellett menni, és a fal végig körbe volt, úgyhogy mindenhonnan lehetett látni a falat, ez is ilyen. És itt lehet látni Nyugat-Németország, Kelet-Németország, és Berlin itt volt. És volt egy ilyen kérdés, hát az északi sarkon minden irány délfele van. A déli sarkon minden irány északra van. És hol van az a hely Berlinben, ahol minden irány keletre van? Nyugat-Berlin. Mert akár merre megy az ember Nyugat-Berlinből, Kelet-Németországba megy. Úgyhogy ez nehéz volt. Jaj, ez is egy jó pofa dolog volt, azt meg is tudnám mutatni. Egy nyugati, amerikai kontroller azt mondja, hát mit csinál maga folyton keleti országokban, mert tele volt az én amerikai útlevelem ilyen vízumokkal. Hogy mit csinál maga mindig
keleti országokba. Azt hitte, hogy én valamilyen kém vagyok. De aztán kiderült, hogy azért, mert Nyugat-Berlinben laktam, és akárhova mentem, mindig stemplizték a... Igen. És ez az utolsó vízum, amit már nem kellett föladni, mert átmentem keletre, és akkor már szabad volt átmenni. Igen, és ezek mind igaz történetek, és angolul írtam, és ennek az első kiadása az Angliában volt, és a második kiadása itt Németországban, és mai napig is néha kapok 10 centet, vagy én fizetek 10 centet. Ez fura, hogy azok a papírok is itt vannak. És valaki lefordította a könyvet németre, és ez a német verzió, ebben kicsit más képek vannak, egy pár képpel több van, és mind a kettőt árulták Checkpoint Charlie-nál, és amikor 50 éves volt a fal, akkor ez a kiadó mondta, hogy még egyszer akarja adni, de azután, miután az ünneplések megtörténtek. ez egy aranyos dolog. A férjem mindig ment át, és vitte a hegedűjét, mert ő hegedült, és a testvére, keleti testvére zongorázott, és ők együtt zenéltek. És itt, és ez a kontrollőr, ez tudta, hogy ez a pasas mindig hegedűvel jön, és egyszer ment hegedű nélkül, és azt mondja, nyissa ki a csomagtartót, és azt mondja, hol van a maga hegedűje? Úgyhogy az egy olyan kedves kérdés volt. És a Gabi meg a csellóját vitte át, de én vittem a csellót, és akkor szilveszterkor, tudod? Nem tudod? És akkor az volt, hogy azt mondtam, hogy az az én csellóm. Mi az utcán akar csellózni? Mondom, nem, a sógoromnál. És akkor úgy ránéztek, hogy az amerikaiaknak nem szabad átvinni, külföldieknek nem szabad átvinni hangszereket. De a pasas azt mondta, hát ha éjfél előtt visszajön, akkor viheti. És akkor vittem a csellót, és ő mondta, hogy azt nem írják föl. És akkor éjfél előtt nagyon siettem, és ott volt a cselló, ő nyugat-berlini papírral ment, én amerikai papírral. Ja igen, mert anyukám is ott volt. Igen. És akkor a csellót úgy csináltak, mintha nem látták volna, és amikor mentem el akkor a Muki így rám mosolygott, és én visszaintegettem neki, mert nem volt szabad megköszönni, hogy át lehetett vinni, mert nem volt cselló. Az a láthatatlan cselló volt. Úgyhogy ezek a mesék mind benne vannak.